Sziasztok! Bevallom, már elkezdtem a Starfieldet, de voltak nehézségek az új setup-a, úgyhogy remélem most jó lesz a közvetítés. I want to learn how to play an instrument. Software to talk to the heart. Itt még sajnos csak alaphajó van, de sokat még nem játszottam, nem öltem bele. Viszont már felvettem egy-két nem is kevés mellékküldőt, úgyhogy valaminek neki is kéne állni. Ez van legközelebb, úgyhogy lehet, hogy ennek megyünk neki. Fejvadász küldi. Küldemény szállítás, már csempésztünk itt valamit városon belül. Aktatáskát. Hát a kereskedelmi kamarától a hölgytől. A műkereskedő. Szerintem ez volt, így van. Sámsonnak vittük el az aktatáskát. És Zoe Kaminskitől vittük, igen, ez volt az. És akkor náluk vállaltunk munkát, náluk is. Vállaltunk munkát, hát a fölküldi és egyéb küldék, igazából még nagy csatlakozás nem volt. Sikátorban is találkoztunk valakivel, ott lettünk fejvadász, vagy lettünk. Igazából elvállaltuk, csak megmondta, hogy hol lehet fejvadászkodni. Hát a térképpen nem vagyok megelégedve, de szerintem sokan mások sem. Hát ez hagy némi kívánnivalót maga után. És azt nézem, igen, az inventory modomat sikerült kiütni. Úgyhogy egy pillanat lehet, hogy egy kis szünet lesz, de megnézzük.
Na, vissza is tértem, de a játékra is adok hangot. És akkor nézzük megint a küldetéseket. És legyen ez. Nézzük meg azt a valamit. Liftezzünk le a kútba. Ott már jártam. Ott egy kicsit körbenéztem. A Robi viszont jön velünk. Paszkó. You should avoid falls from that height unless you are properly equipped with a jetpack. Ez még hamar merül. De nem probléma. Húha, kicsit hangos a vízesés, vagy akármi. Igen, hát ez a akármi. Városon belüli vízesés, ugye város alatt vagyunk. There are always about a million things to do, and I'm only one person. Na, Hey! Oh, you're not Carl. Sorry, I shouldn't assume. Maybe you go by Carl. You're just not the Carl I was waiting for. We're supposed to be investigating a power drain down here. People have been reporting brownouts for a while, and Mass finally decided to follow up on it. I can't be in two places at once, and Carl isn't here, so I'm just trying to look inconspicuous. We're trying to isolate a power drain, which looks like it's the result of a large amount of power being rerouted through various subsystems. But it's kind of a two-person job. Someone needs to find the junction boxes associated with those subsystems and power them down. The other person needs to monitor the system remotely. It's pretty simple, really, and relatively safe. Only a small chance of electrocution. kis esély az áramütésnek, magyarul meghalhatok. Coworker of mine on this assignment with me, clearly not taking it seriously. Not really surprising. Most folks are fine with ignoring what goes on down here. Well, since you're here and Carl isn't, and I really want to get this solved, I will take you up on that. What I need isn't very technical. I can talk you through it remotely. I'm gonna head to the monitoring station. The first box we're looking for is over near UC Surplus. You know, Antonio's place. I can contact you once you get there. Oh my god. Congratulations. To be honest, I can't believe it's already been that long. Hát így már legalább látom, merre kell menni. Tehát be boltba már loptam. Hey, can you hear me? I think this is working. Na, I only have itt a úgyse general view of jutottam things, be. but you should be near the Eddig first nem junction sikerült box. bejutni. Look for it mounted on the wall. When you find it, open it up and flip the big switch. Csatlakozó doboz. Jaj. That's it. Great job. So that
That tripped the secondary breaker, and that goes to... Oh, wow, really? They wired it like that? Jeez, okay. Okay, got it. Next one is way down past Jake's, and maybe up a story or two? It's a bit of a hike. Sorry. Ever run into spacers? Scumbags and scavengers. Ez most merre van? Egy pillanat. Kicsit visszhangzok. Igazából, ami miatt nem játszottam, az új setupnak a problémája volt, ugye új videókártyát vettem, nem túl izmos, combos, a 7000-es széria alja, 7600-as, és szerintem driver probléma volt inkább csak most már, mert egész jól meg sikerült oldani. És levagdosta az OBS-t, úgyhogy nem tudtam közvetíteni. Ja, nem. Bőrbe. Hát, nincs messze. Csak hol? Fönt. Bőrbe? Mindjárt kiderül. Ha ugrok egyet, az azért van, mert lehet, hogy lealtabolok. Csak egy kicsit akartam a mikrofonra adni. De most jobban veszi a billentyűt is. Hol megyek el? Sokat nem jártam ide lenne, az biztos. Hol lehet bejutni? Hát igen, a térkép az fejbe kell, hogy legyen, hát nem az erősségem. Kulcsunk nincs, úgyhogy vissza, akkor nézzünk visszafelé el. Foci kapu, az jó. Erre voltunk, azért megnézzük. Ez mi? Kapcsoló. Megvan, jó van. All right, you should be near the next junction box. This section isn't used very much these days, so maybe a little harder to see. Na, meglátjuk, megvág-e. Vágesz, megvágesz. That's the one. Nem, Next one's jó. not too far. Dead end, right down from Jake's. Right under that apartment they've been trying to sell. Good luck with that, right? Ó, nem. Hogy? Hát... Nézzünk be. Ha bírunk. Ez jó helyen áll talán. Ez oda lesz. Hol volt ez külső? Ez belső lesz. Talán. Akkor ez lesz a belső? Aha. Akkor ez nem oda lesz.
Ez ide lesz. Két külső megvan, belső megvan, és akkor ez meg ide. Hát akkor kezdünk ezzel. Folytatjuk ezzel. Akár ezzel és ezzel. Commencing combat. Jó, azt a rosszabb. Damage received. I am hit. Húha, valami nagyobb kéne. Azt mondja, hogy mi van nagyobb. Ez. Leszoktam venni a sitykát, remélem rajtam van, jó. Várjunk, megnézzük, hogy mi ad. Ah, jó. Jó. Hát ez nem tudom használni neki. Emergency. Circuits overloaded. Nem is figyeltem. A jó anyját. Hát erre nem számítottam. Kellenek a meglepetések. Nagyon jó. Azért még a... és kifogyott a csúzli is. Az jók. De legalább már van egy pár. Na nézzük, az inventory-t lopott lesz a cucc. Nem. Jó. Múltkor már fizettünk 50-et a lebukás után. Na nézzünk körbe. Valami érték. Eddig be kéne csukni. Azt meg is esszük. Kaja. Az az igazság, itt kiírja az értéket, de nekem nagyon nem tetszett, hogy a 7-ét nem kaptuk. Olvasgassunk. Kéne majd egy mód, ehhez úgy világítja ki a szemet éjszaka, ahogy nem akarom. Tesla. Hát nem rájuk szólítottam. Bár elkaptak a biztonságiak és dolgozok nekik. Úgyhogy nagyon jó. Jó régen kötötték vagy kezdték el az üzletelést.
Na, ezzel árulta magát. Na, hát akkor megölték. Ki volt ez? Nico. A Nikótól tartani kell. Hol volt? Azt mondja. Igen. Hol találkoztak? Ja, nem jössz oda, hol én akkor találkozom. Ja, nem mondta, hogy ő okos volt. Hát így ott nem lesz senki. Két nap és életed legjobb napja, hát utána már meghalt. Ágya mellett tartja. Na nézzük meg mennyi van. És Nikó. Nikóval üzletelni nem életbiztosítás. Nézzük meg az ágya mellett, a pénz az jó. Itt meg is esszük. Loptam ezt a jetpacket, nem is tudom melyiket, az egyik jetpacket, várja. Azt mondja, ezt loptam, 6000-et ért ott, itt már 2002 van, de meg a satyekot loptam, ami rajtam van. Hát elvileg az kicsit jobb, csak az adott bónuszt idegen ellenségre. Kis védelmi bónuszt marad egyelőre ez. Na nézzük az ágya mellett, mi van. Meg mindjárt visszanézzünk navigátorba. Megnézzük, kidobni ki lehet. Alvás ott, ez digipikkes lesz. Jaj, nem az volt, na mindegy. 767. Hát ezeket megnézzük, te megnyugodjál meg. De jó, hogy neki nincsenek aggályai. Csak buli. Just buli. Papírcső. Az igen üres goriga. Azzal még nem találkoztam. Valaki használja is. Az ártartál. Kanapé, ülj le, majd lehet pihenünk mindjárt egy kicsit. Körbenézzünk, kávésbögre nem kell, sok lopott volna. Hát nem volt már más, ugye? Sörös üveg, sörös üveg. Sörös üveg. Nem tudom eltenni fegyvert, hogy lehet, még nem jöttem le. Kis késit nem raktam ki. Szó szerint. Pedig aztán van. Mondjuk nem mintha ért volna most valamit. De az inventorit bírom ezt a modot, gyerekek, ez nagyon jó. Be lehet csukni, ki lehet nyitni. És lehet Total Value értéket adni a stacknek, tehát az egész miből van sok, hogy meg tudjam mutatni. Hát most nincs sok cuccom. Ezekből van sok, ezt bezárom. Az a baj, hogy újra kell kapcsolni, és akkor rendezheted. Összérték szerint ebből van 17, 5, 25-tel, és ez sokat ér, ugye? Jó, hát nem veszik meg ennyire, az a baj. Maximum mi vesszük tőlük ennyire. Úgyhogy nem rossz. Na. Még majd pihenünk egyet, gyorsan benézünk a szekretár aljába. Nincs itt már semmi.
Megnézzük mindjárt, hogy mi lopott holmink van. Csak nem tudom, a lopott pénz az még nem volt nagyon. Ja. Jó, hát ez... Kanapei. Milyen ülés ez, gyerekek? Ő van rajta. 5 pontos, 4 pontos. Na, akkor nézzünk körbe még az inventory-ban. Ezt se bírom, hogy szkenner módban nem lehet belépni gyorsan az inventory-ba. Ilyen jó, hogy figyelmeztetett, hogy mindjárt meghalok. Na, azt mondja, hogy minden, és nézzük meg, mi a lopott, csak azt nem tudom kijelölni szerintem, de... Inventory on, cargo, lopott. Igen. Ó, igen. Na, azt a kalapot, azt már szerintem ki is dobtuk, mert ez loafing. Hello, ezeket megesszük, navigátorpak. Ezt mindjárt meg is nézzük. Ezt már még átnézzük, azt megpróbáljuk elüzletelni, ezeket meg úgyis megesszük. Mert igazából... Miért ne? Digi képkeret, ezt véletlenül loptam el. Igazából semmi értéke nem lesz, amikor el akarom adni. Hát de. Lesz az értéke. Hát nem sok. Egy 30 kredit talán. Se. Úgyhogy ez is megy kukába. Mert még a végén én fizetek rá 50-et. Lopásért. Ha bár megpróbálhatjuk eladni, mert... Na, pitét már megzabáljuk. Háljunkra jót állítottam be? Nem jót állítottam be, a VM az nem tudom micsoda. Az alapból benn van, ez nem tudom mi. Arra még nem jöttem rá. De ez jó. Meg van egy ilyen, hogy... Jaj. Várjunk. Ezt eltüntetem, mert bezavar. Inventory. Nem működünk. Pedig ezek is jók. Quantity. Ó, onnét átviszi ide, az jó. Van még egy-két dolog, amire nem jöttem rá, de... Ja. Csempészáru nincs, lopott van. Na, szóval nem rossz. Az annyira nem kell. Ennyit ér rá? 38 loafing. Lópuki. Ó. Ó. Ó, még egyet gyorsan körbe szaglászunk, de szerintem itt semmi érték. Mondjuk ezt meg biztos kinyitottuk volna, de legalább a történetet is ismerjük. Az micsú. Ó, jöhet. Nem biztos, hogy alukálnék. Húsz életörökét, meg ezer. Ó. Van belőle, nem sok. Na, ezért még érdemes volt kinézni, menjünk. Hoppá, nem ezt akartam. De majdnem jó. Vackot jó lenne eltenni. Úgy. Aztán menjünk. Érdekes, nézzétek.
Egyből. Belső nézetben már lövünk. Külsőben még egy animáció van. Pici-pici kötözködés. Amúgy jó a játék. Habár azt mondják, hogy nem a legújabb motorral van. Nagy Bruno. Harci robot, öcsém. Miket tartanak? Na menjünk. Köszöntök mindenkit, aki csatlakozott. Várjatok, szerintem le van tiltva a chat, úgyhogy mindjárt remélhetőleg nem dob ki. Nyitunk egy szép kis felületet, és gyorsan. Na, elvileg most jó, ha valaki írna. Robikám, szia, írhatnál bele valamit? Hát most őszinte legyek, nem tudom, hogy sikerült-e a beállítás. Elvileg jó. Nagyon sok, te is játszol, gondolom. Remélem. Toljad? De legalább akkor jó. Nem vagy kitiltva, látod? Nem direkt volt, szerintem benn maradt, de nem vagyok benne biztos. Most viszont... karakterlapot azt hol lehet megnézni, Robi? Már hogy mit vállaltál, milyen... Már kétszer csináltam karaktert, és nem emlékszem, hogy ennek mit adtam meg. Mondjuk a képességeit meg tudom nézni, és szerintem... van egy képességpontom, nem is figyeltem. Kéne a digipikre rakni. Vitalitás, kereskedelem, meggyőzés. Meggyőzésre meggyőztem a kalózokat az elején, hogy hagyjanak békén, aztán kaptam érte XP-t, utána meg lemészároltam őket. Security, erre kéne rakni, boost pack már van, ez fontos dolog. Ez jöhet. 5 zár. Jó. Hát ezt előbb kellett volna bekapcsolni. Jó, hogy vissza ide néztem. Ja. Na mindegy. Ja, itt van.
Nem itt van. Státusz. Ja, ez az. Megvan. Lapothatások. Jellemző. Ja igen, hogy itt mit ért el. Akkor nincs meg. Hát még nem csináltunk modokat. Bűnhelyzet. 15 lopás. Zsettólóolás, azt még nem próbáltam ki. De majd mentünk előtte. Egy letartóztatás. Abból lett az, hogy elvállaltam egy küldetést. Várjál, most még mi volt itt? F1. Ja, ez a főmenü. Státusz, ez mi? Nem. Jó kattog ez a billentyű. Hát ennyi. Hálózat megcsapolása. Igazából a képesség a lényeg. Azt hiszem a rajongót állítottam be, de ebben nem vagyok biztos. Apucit, anyucit, amit nem is tudom hol kell megkeresni majd. Ez jó kérdés. Ide már megjöttem be. Okay, hello. Ezzel Do you have beszélünk room for one gyorsan. more on your crew? Előrs management. Kell ez nekünk? Mennyibe I'm kerül? not asking for much, just a reasonable share. Why is that? Don't think I'm desperate or anything, but you do have a point. You drive a hard bargain, but I'm on board. Ó, ne idegeljen. Ez most... Ez olyan sokba kerül. Még így is, de már alkottunk belőle. Jó van. Great. I'm ready to go. Jó van, megnézzük, mit tudunk vele kezdeni. Frontier. Ja, menjél oda. Be there. Néni. Neve nincs, néni. És akkor most kevesebb lett a redditünk. Nem tudom mennyi volt, nem figyeltem. Mindegy, maradt. Harci robot lenne ez a Vasco, az tök jó lenne. Ja. Jó durva az zene. Na nézzük, hogy az a baj. Sítyak úgy tudom, hogy hangzavart kell. Ebben mi lehet? Semmi. Bácsika, kinyitottam az ajtót, nem loptam semmit. We don't serve middlemen physician in the business. If that's what you're looking for, you might want to head somewhere else. Fentről kapnak, jó van, nem baj. Sörből itt kaját tudunk lopni. Na menjünk, csináljuk meg azt a küldit. Mert csak lopkodunk. Jó életök leszünk a végén még. Józan már nem úgy bevágta a sört, hogy csak megszédült. Na legalább a kapcsolom el. And if those squatters never cleared out, I would suggest avoiding eye contact. It should be fine. Another switch flipped, another lead to follow. And the lights in here just flickered too. The wiring is worse than I thought. I'm going to work on fixing that little issue while you find the next junction box. Looks like it's over near the trade authority. Okay, just find that and maybe don't talk to anyone about it. Biztos jó illegálisat csinálom, gondoltam. Reméljük ad pénzt. Mennyi van nálam? 15.895. Sok apróságot felvettem az elején.
Hoppá! Nem így gondoltam. Jókat tud ugrálni pedig. Ezt a robotot milyen jó helyre volt, ezt át lehet? Ez csak az inventory tényleg. Jó lenne megfogni, meg húzni. Ó, mi ez? Mi ez a kapcsoló? Maradj nyitva. Kereskedelmi hatóságban. Na, itt vettük fel a néni a munkát. Now look at me. Sisakot visszavesszük. Milyen... ez nagyon jól néz ki, még mindig tetszik. Szia néni! It's cliché, but it's true. Próbáljunk If there's something you kereskedni. need, no matter what, you won't find a better selection or more reasonable prices anywhere. Mondjuk jó lett volna menteni, mert hát, ha bár nekik dolgozom, de... igen, felülírom. Thing about the trade business? Tisztára mossuk Who a you dolog know már. matters as much. Of course, of course. Of course, of course. Minden is. Hol a lopott cumó? Várja, bejelöljük. Kargó, csempész lopott. Igenis, bezár is. Mi van? Várja mind. Ja, várja, nem nálam van lopott. Itt lent jelzi, hogy kifelé megy a áramlás. Épp a hajóról pakolnék neki, adnék el cuccokat, meg is nézzük, mink van. Neki hát, ha van, és lehet szűrni, nagyon jó, de azt nem adjuk el. Laboröltözetet se véletlenül az előző, hát felvettem ugyan, de nem tettem Twitchre, mert nem lett jó a minősége, ott vettem egy rucit, azt meg véletlenül eladtam neki vagy valakinek. Ez is tetszik. Ezt se adnám el még, csak ilyen súly, de... Ó, van még rendel. Egész jó pénzt ad érte, tűrhetőt. Ezt eladjuk neki. Meg ezt, ami ezt töröl. Jó, nézzük, hogy mit adunk el neki még. Minden lopottat, azt digi képkeret az nem is kell. Hát ennyit arról, hogy mi mennyit ér, 26 lett az értéke. Mondtam, hetede lesz, 30 nem lesz. Vagy max annyi. Itt. Ez jó. Hát ezt muszáj lesz eladni. Maláta, whisky. Hát ezt meg kéne inni valamikor. Jaj, nem. Maláta, darabos pite. C plusz. Addigi képkeret nem kell vissza. Jó, kereskedőhöz elmegyünk. Megnézzük a visszavásárolhatót, Save Plus, jöhet. Nézzük meg a digi képkeretet. Látjátok, 26 és vissza lehet vásárolni, és meg is ma tisztára mostuk. Most csak azért is visszaveszem. Rendelnem kell. Ez viszont igen. Látod, Robi? Miket tudok? Remélem már te is rájöttél. Ha játszottál Fallouttal, akkor te biztos tudtad, én nem. Nagyon jó. Megnézzük azért, mi van még a néninek. Kicsit berakjuk. Úgy. Eljebb húztuk. Ilyen ratlár van most a kezemben. Ilyenünk is van. Lőtávja jó. Ez mennyi? Mert ez... Igen, ez drágán adják. Ja, ott az érték, mondjuk jó vagyok.
10 annyiért lehet majd eladni. Suppressor hangtoppító, ugye az még nincs lemagyarítva. Taksai tár. Adjuk. És akkor mit vettünk? Ó, meggyőzés esélye. Fehérbor. Hát ez komolyabb cuccoknál borok. Hát ha adom valakinek, és ha úgy győzöm meg, az már oké, de hogy én iszom meg, és úgy győzöm meg, oldódik a hangulat biztos. Mi van? Kutatási projektekkel soros. Gondolkozást fokoz. Az igen. Mínusz 50% lépészzel. Ó, lopáshoz jó. Na menjünk tovább, aztán majd még egyszer átnézegetem. Ja. The Trade Authority appreciates your visit. Növényleg előfordul, hát igen, sok mindent nem világítottam át itt még. Még szerintem nem volt olyan bolygó, amit megcsináltam volna. Na, ja, náluk van, várjál. Miért is jöttem ide, nem ezért. Hol van? Itt nem volt emelet, vagy a néninél fönn. De ez nem van, várjál. Valamelyik, na menjél itt te dög. Nem lehet fölmenni. Ja. Nem loptunk. Bejött utánam múltkor is. Mindjárt jön is szerintem. Tablet. Nem fog sokat érni, mondom, hogy utána még igen, azt tudom, megcsinálom neked a küldét, aztán talán föl is veszem, ezt fogalmam sincs hol van. Hol van ez? Keresd meg a kapcsolószert, azt elhiszem. Na, így követi. Megkeresem a kapcsolószekrényt. Én, ha tudom. Van feljáró. Jók ezek a falrajzok. Bom bom. Bom a fejbe. Okay, the final box I need you to deal with should be right around there. Unfortunately, I just realized you're in for a real tangle of cabling. Like 200 years of fill attempts to rewire things. I tried to fix it 3 years back and was crying by the second day. Gave up on the third. Anyway, there should be a series of secondary breakers you need to deal with before you can access the junction box. I don't remember the order, but flip levers until all those circuits are powered down. Nagyon jó. Szerintem ezekről beszélt, másodlagos áramkörök, amíg le nem kapcsolnak. Jó ég. Aha, ott van fönt. Na nyissuk. Logit, ez felkapcsolt. Na, mák. És most le van kapcsolva mind. Én bejutottam azért. Wow, you got it. Really well done. You saved me like a week of work. Why didn't you meet me at the monitoring station, near where we met? Király, nem volt itt semmi lopni való. Hey. Azt meg már egyszer jártam itt, csak akkor nem nyitottam ki, nem játszottam velem. Maszkókám mindig útba állsz, tolas. Mess with me and I'll serve you my famous knuckle sandwich. Ezzel már dumáltam, ez...
akart beszélgetni. Ő nem jó. Azt akkor mindig le vagy maradva. Én is futok, mint tudom. Karaktergenerálás, mert sokat láthattatok. Ops. Igazából gyorsan majd mindjárt egy fényre beállok, aztán ennyi a karakterem, amit már az inventoryba láttatok szerintem. Hoppá, nem ilyen közel akartam. Egy seppelyes arcú, egy G. G. Morgan volt az első változat, ez csak G lett. Igaz, hogy Vasco szerintem nem szólít így, csak kapitánynak. De a G-t azt nem mondja ki, csak a Morgant mondta ki. Nem is tudom, hogy lehet-e módosítani, azt tudom, hogy nemet lehet váltani. Jaj, várjál. Tudom, hogy várnak, mindig a főküldén emlékeztet. Kicsit halkítani kéne a játékom, mert hangos. Fülembe legalábbis. A Starfieldről leveszünk egy kicsit. Igen. Na, talán jobb lesz. Miket találok én? Ezt megnézzük. Wow! Várj, ezt most nem tudom, hogy mit csinálok, úgyhogy mentek. Mert nem igazán értettem, hogy ez most kié, melyik, hogyan, merre. Nem, azt mondja, hogy mit lehet vele csinálni. Ilyen nem van. Kalóz támadó, kalóz mesztő. Ó, ez mint az enyém, igen. Nincs mód. Ó. Lehetne még módosítani. Hol lehet módot találni? Ó, navigátorpak, azt meg sem néztem. Akkor valami módot kell csinálni. Ez hol voltam? Jól eltévedtem. Nézzek, oda kell letévednem. Hát én jó vagyok. Ezt számítógéppen nyitják. Wow. Hops, szekrény. Üres. Üres. Nyitva is hagyjuk már. Úgyis csak megnézném. Hol voltam? Igen. Nézzét mutatja. De jó. De jó volt ide fölkeveredni. Csak nincs mód. Modpack. Jamison bolygó. Jól el voltam tévedve. A főbb van. De hol ott? Did I say thank you? Because thank you. Louisa. There's no way I could have done that in a reasonable amount of time all by myself. Maybe in the short term, but overall it paid off. Thanks to your help, I was able to trace the power drain. I know where it's coming from. Unfortunately, the source is exactly where I was afraid it was. The Trade Authority. Kereskedelmi So hatóság. that's something that I'll need to deal with.
That'll be fun. If you want to tag along, I certainly wouldn't complain. But if not, then this is where we part ways. Elmegyünk vele. Mentünk egyet. És elmegyünk vele. Hey, Luiska, vigyél már magaddal. So thanks to you, we've got evidence that the trade authority is behind the power drain being reported down here. I don't know if you ever dealt with the trade authority, but Zoe is intimidating. I have to go in there, but I really don't want to. You think you'd be willing to go with me? Megyünk. Just make sure this doesn't go badly? I don't know. I feel like I'm the one who's going to wind up in trouble. Zoe's got a way of twisting things. Thanks. That means Na a lot. menjünk, nézzük meg. I can do the talking, I think. Just be ready for, well, anything. Mindenre. Várjál, nem velük van itt tevékenysége, felrakomány. Hát szerintem velük. A rakomány, igen, a kereskedelmi hatósággal. Kövess Luisa. Na Luizika, hajrá. Oké. Go. Jó, valami komolyabb fegyvert azért bekészítünk. Ez üres. Ez jó lesz, ez pici. Közelre töké. Várjál, ez a távcsöves. Nem azt akartam, ezt akartam. Mely ezt? Ez. Jó, hogy megnéztem. Elfelejtettem, hogy 2 van. Csak így rakja el, meg előveszi. Az elég gáz. Menjünk szépen vele. Milyen jó lenne, ha be lehetne törni ezeket. Mindent már loptam. Ezt a pakkot. Erre van valami a fejemben? Van. Hát igen, már voltam, úgyhogy izgi lesz. Mentsünk itt is. Rá erre. Ezt becsukjuk. Idő legyen, még kinyitják. You'll have to remind me. Afraid I can't keep track of all the little worker drones. I'm Luisa Reyes. Well, you know that, because I've been Na here 2 nézzük. times. Yes, of course you are. And what was it you were accusing me of with absolutely no evidence? The power drain is coming from your building, Zoe. You and I both know it, and now I can prove it. Ez a hülye kinyitotta. What? We traced the drain, checked the grid. It led us here. You can't talk your way out of this. Az úzzáinét. Going to ask you to wait here a moment. I'll be right back. Menjünk. This was pretty low on the list of things I wanted to do today. Innét nem tud elmenni sehol. Mit csinál? Okay, just be ready for anything. I don't know if she's going to come out of there with a gun or call in mercenaries or what. I don't want this to turn out violent if we can avoid it, okay? Believe me, I
really hope I am. But I'll tell you, people in my division tell stories. Igen, ő elég She's jó got a lot of keveri a influence. dolgokat. That's dramatic, but reassuring, I guess. Csocsi. Well, Miss Reyes, I apologize for not taking this matter more seriously. I assure you I will eagerly assist in getting to the bottom of this. No, you're not weaseling out of this. We got to the bottom of it. You are the bottom. I appreciate your enthusiasm for your work, but I do a little more research before casting aspersions. Someone has indeed been using this location through which to route electrical power. It is not the Trade Authority. I've had my suspicions for a while, and have been keeping detailed notes, which I'm happy to share with you. For now, though, what do we do next? Wait, what? Oh, for heaven's sake. I presume you've been assisting Miss Reyes in tracking down this little problem. Well, clearly there's more work to be done. Why don't you continue the work you've been doing with an assurance that the Trade Authority will compensate you for your time? I'll coordinate things here with Miss Reyes. With Mast's access to the grid, we'll find out who did this soon enough. And why. Presumably, you're the one who's been doing the field work, so I believe you'll find there's another junction box out there in the well that needs your attention. Okay, well, this is not how I saw this going. For the moment, let's assume this is all legitimate. I can sort out the details with Zoe. So why don't you go investigate the next junction box? Maybe Zoe really... The sooner you find the source of all this, the sooner it can be over. Does it matter? Sure seems like this is happening one way or another. I don't trust her, but I'll keep an eye on her. És ezt előtte, jó hangosan. Honestly, I have no idea. I think that's actually even more concerning, and that's saying something. Na, és nincs lehetőség, és itt kell hagynom. Nézzük a nénivel. Why exactly are you standing here instead of assisting igen. us? Beillesztette ide középen. As I said, I have been aware of the issues with the power grid for a while now. I've been taking notes, and Miss Reyes will be able to verify their authenticity. But really, do you honestly believe I'd go to this effort if I were somehow responsible? Oh, I'm not. I thought I made that clear. Someone evidently decided it was a good idea to try and frame me for whatever is going on. Nem bízunk azért annyira bennem. Who that is, and why they thought they could get away with it. I admit I'm also quite curious to know what they're up to. Na, én letegeztem mondjuk Kaminskit. Ilyen jó kis lengyeles neve van, Kaminski. Zoe, Luisa. Multikulti. Menjünk, nézzük meg azt a pottyot. Valahol. Bezzeg, most Vasco lemaradt, mutatom. Hol van már megint a jó ég? Ön a tetőn, de hol? Valahol a hátunk mögött van már. Oké. Itt a szoba, innen nem jutunk ki. Ez be kéne csukni mondjuk, így kívülről. Úgy. Itt csak kapcsoló volt. Jó, az csak följebb kéne menni. Itt nem tudunk. Hey there. You should be getting close. Hello? Is this functional? I insist that you provide updates for any suspicious activity. Is that clear? And Zoe's here too, if you hadn't guessed. We've agreed to work together on
Hát ezen nincs szám. We'll have this solved in short order. Adequately done. Zoe, I know how to read. Ignore her. Head for box 45A, Ó, A okay? moment. Miss I Reyes and I have thought both that Ágyal noted estem. it's note in the Nem stress figyelek. any of the current diagrams. She means it's not in the well. It's somewhere on the surface, which technically means it's not my responsibility. However, we agreed that we all like to see this through. If you head topside, I'll pull up the diagrams we need. Nem jó? Something to report. Kívül. Not sure if those maroon zealots live in space or got separated from their home planet. Ja, az van felszínen. Akkor űrkikötőben van. Miss Reyes is still collecting the necessary diagrams and blueprints to accurately assess the situation. Before she returns, I'm going to make you an offer. Whatever you find at the end of this path, you bring it to me first. I'll be certain that Mast gets what it needs. But I trade in valuable information. I suspect you're going to find some. Zoéval I kéne guarantee együttműködni, you the úgy trade érzem. authority will pay well. Consider that as you head towards the residential district. We can't pinpoint the source yet, but it's somewhere over there. Oké, akkor Zoéval együttműködünk, pedig ő a sáros. This is New Atlantis Transit, or the Lakunegyed. It provides free transportation throughout the city. We can take it directly to. Hát azért ez nem csillagpolgár, ugye Robi? De jó pofa. Egész tűrhetően fut. Most csak a kedvetekért mindjárt kirakok. Megnéztem, hogy fut-e. Tűrhetően, igen. Tehát azért tekertem föl a felbontáson, elég jó. És most elvileg natívba futtatom. 7006-ossal. RX 7006 és egy 5008X 3D-vel, meg 32 giga mikronos ramocska. Az azért mondjuk jól jött nekik, kijelző. És azért egész jól föltoltam, csak amiket javasoltak, hogy vegyek le. Utána jártam, azt levettem azért. Változó árnyékolást azért engedtük. Árnyékkapcsolatok közepes, és a térfogati világítás, ezt videóban meg tudjátok nézni. Tényleg gyengébb, nem túl izmos, mint Robi barátomnak a kártyája. Annak érdemes. És egész tűrhetően fut itt is. Lehet ezt mondani, a sarokba látjátok. És szerintem még szép is. Talán. Mondjuk most pont este van. De szerintem jól néz ki. Na menjünk. Arra. De melyik épületbe? Lányok ebbe. A lift. Jó ez a játék. Könnyű bele, viszonylag könnyű benne eligazodni a térkép hiánya ellenére is, pedig az jól jön, nem? Egy-két Reddit Redemption RP szerveren csinálták meg, hogy nincs térkép, de ja. Ó, kinyitás, mi a túró? Haladó. Meg tudjuk ezt csinálni.
Na nézzük. Külsőre ide talán jó. Általában mindig a második szokott még mellé passzolni. Nem. Igen. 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 Belső. Nem. Ez van. Igen. Belsőre jó. És... Igen. Ugye? Belül, kívül, na menjünk el. Megnézzük azért. Igen. Igen. El. Csatlakozó dobozt. Először még lopikázzunk. A kis tolvaj, de itt legalább nincs dog. Digdög. Becsukjuk az ajtót. Nem lát senki. Ilyeneket nem lopunk már. Jégvödör, nincs fiád. Történpalack érték 0. Pagoleszka. Olyan hasznos tárgya. Pohár. Beverőtán. Ó, sötét láger. Ebből majd iszok egyet, majd megmutatom, milyen jó. Borsző. Szűrőre akar lenni szerintem, mi ez? Sószóró. Ja, bors? Nem tudok olvasni. Szőr, ő betűnek lehet olvasni. Ez az ó lesz. 5 életerőt. Jöhet. Majd elkereskedjük vele. Néni benne van a buliba mindig úgyis. Tisztára mossuk. És van. Jöhet. Remélem nem üveg volt az. Még ez is. Kéne inni is néha. Nem köszönöm a ragadó. Pesgőbor meggyőzés esélye. Iszunk majd előtte bort egyszer, ha valami olyan lesz. De megint odaálltál ám a hizelni ajtóval. Na ez mi? Ha? Nem kell. Nem tartasz te is pénzt itt, ha kutyát legalább nem. Ez a baj, ez se fog sokat érni. Örömváros. Kimondhatatlan szindikátus. Lupino eltűnt. Ups. Nehéz idők első vejeden. Pszichológia. Ja. Dickens könyv.
Ja, csak idézet volt belőle, oké. Pisztolivér, már Dickens nem először volt. Leidalok. Jó van. Na itt mi van? Ó, videó. Miket tettek ebbe a játékba? Nem. Hát ezek Dickens könyveket gyorsan ki is vágjuk innét. Egyébbe kéne lenni? Nem. Hova raktad? Elopott minden áru. Hú, ez mi? Most mindenbe. Erre nem, hogy? Hol mutatta? Érdekes volt? Ja, hogy még vissza tudtam volna rakni. Áhá. Mindegy, kidobom így is. Ami nem kell. Nem. Akkor úgy még ki lehetett volna dobni. Ja nem, ez lapott. A pezsgőt nem. Nem igazán kell ennyi könyv. Oda ki is szórta. Lehet könyvet gyűjteni. Hajrá, a bonsai, az viszont jó. Azt vittem volna. Az a baj, hogy megfogni nem tudom. Egy darab kártya az nem lopott áru, a kártyapapli igen. Nagyon jó. És pénze lenne, az jó lenne. Nincs szekrényed. Mi van itt? Tabletta. Mi nem kell semmire, nem ér semmit. Ezek is. Pohár. Nincs egy szekrényed. És pénzzel. Ilyen csóró. Ups. Csak itt volt valami. Hopp, hopp. Egy kis testes vörösbor. Ez mi? Amire gondolok. Nem pici lakás ez. Jó van. Fedél, hát. Hittem legalább valamit tart is ebbe a lakásba. Jó van. Bekkem. Ez a doxon kötötte át. Megnézzük mind a két variációt. Kilépünk. Mentünk.
Megnézzük, mi ez a szoftver frissítés. Az igen. Még ha itt van a pontocska, még akkor is. 1000 kreditet tranzakcióként lenyúltak. Hát azért jó sok tranzakció. Az betyáros volt, akkor ügyesek voltak. Dogzon. És Newman urak. Ha egyetlen urak, na. Rúzva van. Engedj már, te dög. Terra van felé. Na. Sok érték nem volt itt. Ó, van még egy lift. Lehet, hogy nem jó irányba megyek. Nem jó irányba mentem. Louis Reyes vagy Kaminski néni. Megnézzük ezt is, azt is, de ha már itt vagyok, körbenézzük. Hány métert írsz? Ó. Ja, jó helyen vagyok, akkor. If you ask me, always a good time for a terrible. A felszínen vagyok, az biztos, akkor nem vagyok jó helyen. Mélyen. Vissza. I'm not feeling that bad. We have an appointment. You're seeing the doctor. Ó, hova jöttem be? Medical supplies. Növény. Nem figyeltem, közben olvasgattam. Ránt medical. Menjünk valamerre vissza. Ez így nem lesz jó. Vezess. Könnyítés. De ezért jól néz ki. Igaz, hogy nem dörget az FPS, de nem szaggat azért. Felfedezett helyszín. 20 XP, nem erre menjek, öcsém. Polgártársak. Vannak érdekes dolgok itt. Na, Vaszkókán megérkeztél, csak közben. Nem lássunk egy-két érdekes. Donna. Akinek neve van, azzal érdemes beszélgetni. Beszélgetni. No, probably not. Megy. Oh, hi there. I'm doing great. How about you? Én nem szomjas vagyok. Mondjunk egy ilyet All in neki. there, I think. Maybe you just need to find a goal to strive towards. I've been trying to save up enough money so that I can go explore the settled systems with my boyfriend, Tony. Na, találta barát. We're finally getting close. Tony and I want to see what else is out there. I love my job, but there has to be more to life than just being a janitor in New Atlantis.
What about you? Have you gone on any adventures? That's amazing. I'm so jealous. One day you'll have to tell me and Tony all about them, okay? Well, that depends. Are you a foodie or a shopper? Yeah, you know how it goes. I guess I won't ask. Na, erre But mit there is a tudsz? place called The Well that might be more your style. I don't go down there myself. It can Hát be ott már pretty voltam. dangerous. Well, that depends. Are you a foodie or a shopper? You should check out the commercial district. There's some cool shops there. And if you want a whole new look, there's even an enhance. Egy Enhance kereskedelmi, ez jó. Well, that depends. Are you a foodie or a shopper? If that's the case, you have a lot of options here in New Atlantis. Don's Roost is probably the fanciest. Don's Great Roost. steaks there. But I'll be honest, I'm more of a chunks girl, and my boyfriend and I can't get enough of Terra Brew. Terra Brew. Really? Well, I guess you're right. I'm feeling a bit run down. Én még bele is magyarázom. I really love my job, but it's hard work and long hours. I could definitely use a Terracino from Terra Brew right now. Really? That's so sweet. I really appreciate it. Don's Roost sure makes a great steak. I'd eat there every day. Donnának. Na, You've got a point there. I can't complain. My boss told me yesterday that I'm one of the best janitors she's ever hired. Feels great to be appreciated. menjünk, hozzunk neki valamit. Opa, Check. kicsit sokat mondtam. Ne, azt kapta. Donnának menjünk el kereskedelmi negyedbe, ha nincs messze. Ha nincs messze. Az lenne? Cappuccino Donnál. Ja, de mondod valami nevet is. Akkor itt keressünk egy cappuccinót. Jaj. Oda. Nem, most mindent jelöl. Várjunk, azt mondja, hogy... Terabén cappuccino donának, mi van? Ja, tevékenységek. Lehet itt mindent csinálni, az biztos. Lodge, oké. Mast. Lakó. Kereskedelmi. Ott van cappuccino, ha jól emlékszem. De igazából így is úgy is oda megyünk. És akkor vonatozunk. Új Atlantis Frontier. Mast. Most akkor Mastba voltunk. Az volt közel. Ja. Kereskedelmi negyed. Lemaradtál, Vaszkó. Elég rendesen, csak beragadtál. Nagyon át egy Terra Cappuccino, Terra Brew.
Rabrew cappuccinót. Hát itt van valami. Rabrew, akkor itt lesz. Chief Diplomat Yassine runs a tight ship Mi at the bajod office of van? interstellar affairs. The FC is nothing but a Ó, bunch ilyen of ruhát vettem. warmongers and murderers. What's my problem with them? Really? I'm keeping the FC accountable for the terrible things they've done. The Colony War was an unforgivable tragedy. Countless lives could have been spared, but the Free Star Collective was out for blood. The Free Star Collective took my father away from me. But that's not what I want. I don't want us to move on. I want people to wake up and realize what the FC did to us, and I want them to be angry. Lázadást I akar. want justice and closure for everyone in the UC. Well, I want it torn down, of course. The fact that there's even an embassy for them here after what they did, it's infuriating. Tear it down. Tear it all down. Ha! Diplomacy? That doesn't mean anything to the FC. They'll break any law and treaty that they feel like. It doesn't matter to them. Milyen naiv vagyok, mi? Well, I want it torn down, of course. The fact that there's even an embassy for them here after what they did, it's infuriating. Tear it down. Tear it all down. Na nézzük el, Dealing mit with the lesz. FC, you're right. They'll just pick and choose what laws they like and which ones to break. They don't care what the consequences are. Kicsit nyugodtabban mondja ugyanazt. Jó van. Uh-huh. Nézzük meg, milyen rucia volt. A téjet vettem volna magamra is. Csak véletlenül eladtam, de nem baj. Most a kék helyett ez a gúnya van, de ez jó. Az mi? Ismeretlen. Ja, na. Tap to start, akkor izét vegyünk. Terra, Liu, Cappuccino. Mindegyik ugyanannyiba kerül igazából, de ezt kérte. Elvileg inventory-ba van. Kajapia. T betű. Terra Brew. Ó, de jól néz ki. Igen is, megint nem. Az úzda. Bevárjunk, melyik kerületben van, nem ebbe? Nem. Tudom. Hol lehet menni, várjunk. Ja, Mast kerület. Aha. Ja igen, Mastban. Ő a Mastban van. Ő vissza Mastba. Egy kis küldi azért meg lesz. Kis mellékes küldi. Igaz, hogy csak költöttem szerintem, de... Hol vagy, nénye? Ott van, gyere, hoztam egy cappuccinót, gyere. feeling today's going to be a great day. Don't you agree? Another day, another credit. Oh, thank you so much. Soon I'll be coursing with bountiful energy. I'll be the most enthusiastic Hogy janitor in néha New Atlantis. jót is tegyünk, ne csak lopjunk. Here, take this. I found it while I was cleaning. Na, jó tett hegyébe jót vár, mit kaptam? Thanks again. I really appreciate it. 400. Na, ezt megérte, látjátok? See you around. Ez jó kör volt. Na most akkor nézzünk egy másikat. Hát ez jó kör volt. Jobb, mint lopkodni, úgy látom. Már megérőbb. Van még kapcsoló?
Van még kapcsolódom, az ne idegeljé. Hát ez most úgy K.O. Van még. Egy mentés azért, gyors mentés gomb. Ezt meg kéne hozni. Betöltés, gyors mentés. Eltervezés, gombkiosztás. Akció, dikció. Tehát gyors, de ez mind akció. Főrepülés. Navigáció. Akkor csak menüből lehet ez, jó? Ez ami semmire nem jó. Ja. Na nézzük azt a szekrényt még. Valaki meg itt futkass mögöttem. Így van. Na, megyünk a kútba. Helyest ugrunk. Na nézzük. A ragasztó szalag. Okay, sounds good. I'm not in the mood. Beat it. That's just a lack of... Not in the mood to chat. They're willing to chat. Hello. Dawn's Roost has the best food in the settled systems. It's weird because I don't consider them a bad person. It's definitely a red flag. I'd stay away if I were you. This place always surprises me. And now, okay? Jó van, menjünk. Így is késő van már, így is. Meg nálunk is. A két lénye itt van. Vagy mi? Erre van még egy külön. Nem? Hello? Nem. Nem. Ugrálok itt a kaján. Citromcsomag, az.
Erre elítélet erről. Did I scare you? Nem ijedtem meg. Sorry, I can't play right now. Látom meg rezgésbe. Luci. Ez zárt ajtó. Na, ez jó. Nem? Your fragile body Oh was my not gosh. designed to Huh? take impacts like that. Igen. Ez kint van. Hey. Hivatnak anyám, stop. Hol van ez? A robot az bezzeg feljut. Ezt lekapcsoltuk, nem? Ezt kikapcsoltam. Ezt miért írja? Kapcsolja ki. Ezt nem engedte kikapcsolni. Most van kikapcsol. Na, megvan a hátsó bejárat. Kajálda mögött volt. Mi? Így van. Jó, zegzugos. Na, kezdjük Louise-zal. Ja, most mutatja persze mindet. Erre van száma Louise-nak? Nincs. Még nem lenne rossz. Kikapja meg Louise Reyes. Louise, bocsánat. Zoe Kaminski. Hát megnézzük mind a kettőt, azt nem. Akkor itt a... Jó lenne jelölni őket külön is, de igazából egy helyen vannak. Megnézzük őket, aztán mentünk egyet. Menüből. A fegyelmet csinál semmit. Gyorsan egy gyors mentést csinál. Reméljük működik, megnézzük. Így van, működik. Everything good? We're here now. Talagút, hogyne. Ever wonder how the Crimson Fleet seems to be everywhere? Na még It's egyet, because they have little elmentünk. outposts everywhere. Nem mentünk le. There were so many facilities abandoned after the colony. The pirates used them as forward operating bases all over the settled systems.
Nézzük, hogy így mit kapunk. So you tracked Jól it down. emlékszem a kretet. You've got something to show for it? A minute for what exactly? If you got something, I really need it. I have to show my boss that I haven't been wasting time. So you tracked it down. You've got something to show for it? Great. I'll get this back to Mass for analysis. I'm not stupid. I know Zoe probably made you an offer. I appreciate that you didn't take it. And I'm really glad we got to work together on this. Így 75 XP, 2000 kredit. Looks like maybe someone thought they could hack into Calibank's system. In fact, looks like maybe they did. Still want to claim you had nothing to do with this, Zoe? Fine. És akkor ez Why in the megoldódott. world would I want to break the law? And Galbank, no less. I do quite enough business with them as it is. All right. Well, I'll have some people look over this. Maybe they'll be in touch. I very much doubt that. See you around. Na nézzük, ezzel most rosszba leszünk. A Luisa Reyes. Jó, beszéljünk vele most, és akkor vagy maradunk ezen az If úton, there's vagy... something you need, no matter what it is. The Trade Authority has access to goods and services no one else does. No Ezt már le is zárta. If you need anything else, you know where to find us. Na nézzük meg, mit csinál, hogyha... 21-11-est betöltjük. Így van. Megnézzük, ő mennyit ad. Nem, telen vagyok. Nem baszkó. Megyünk, megnézzük gyorsan. You're out there a lot, right? In space? Just do us all a favor and never turn into one You of know those you can't give Zoe anything, don't you? of the galaxy Robins. Do you have something for me? Erre mit How mondasz? predictable and disappointing. És lelétszel. Do you have something for me? I'm glad you made the right decision. Na nézzük, ő mennyit I'll ad. look this over and make sure that Mast gets just as much as they need, not a bit more. The Trade Authority will not forget what you've done for us. Az is 2000-et ad. Legyünk jók most. Neki úgyis fogok dolgozni. Na, töltsük vissza. Melyiket ezt? Igen, ezt az utat. És nézzük meg, hogy milyen XP pontjaink vannak. Jó. Így van, fölküldi még mindig várat magára. Elledvesznek küldi rengetegbe. Nem igazán akarom végig tolni 1000-rel, hanem addig játszani, ameddig élvezem. Úgyhogy én nem a főküldire összpontosítok elsősorban, hanem azért, hogy jól szórakozzak, inkább arra. Ezek a lezártak. Jó, Salis. Ez nem tudom hol van. Durva. De fölküldi, ugye? Ez lehet, hogy közel van. Nem tudom, hogyan preferálja. Aha. Let me know if I can help you.
Űrkikötő, akkor messze van. Értem, akkor fölküldi. De szerintem most én is fekszem egyet, aztán folytatom. Itt voltunk, nem? Nem is odahozott? Így is úgy is tovább kell menni. Ja nem, be kell menni ezzel fölküldibe. Na mindegy, menjünk el a fölküldibe, amit javasoltál, és igazad van, mert mondták is. De jó ez, na. Fölküldit kell átállítani. Ennyi pályaikba maszt kerület. Na, vissza maszba. Akkor vissza ide. Vagy? Vagy. Engedj ide. Kultúrkikötő kút, nem. Várja. Most nem a masztot jelöltem. Ja, izével kell menni. Na, valaki itt beszél. Csak polgár. Both Arbor and Tayo are owned by Ryujin. So, yeah, you're supporting them. Ó, a táskád de gyorsan eltűnt. Ha? Árnyékolt trapcsa nincs. Problem? Been up there, huh? Space? Sose jutsz el oda? Hát... Get to go to space. Ez gáz. Sokat segít a terapeuta. My mother wanted me to be a doctor. A doctor? Hát igen, az nem egy rossz szakma. Am I right? Jó, hogy hangod nincs. A polgár nem ő beszél, akkor... Ja. Menjünk. Azt... Nyomassuk. Út az ismeretlenbe. Nem fogok csavarogni, mint atom. A Bogács bácsi is most kezdte a játékot, csak ő karaktergenerál. Nekem meg már nem volt harmadszorra kedvem. Mert még tűrhető is lett. Az első az, ami töltőképernyőn volt, ennek most csak a rúzs színe más. Kicsit fehér volt úgy az arca. Kékes súst kapott. Nem volt rossz, úgyse meg át lehet alakítani, de az inventoriban jobban látszik szerintem. A kalauz sisaknál le kéne venni róla. Így. Mondom, le kéne venni, de átlátom. Nem nagyon. Mindig valamelyiket beadja. Nem is tudom, milyen ruhánk van. Ja, ez az ebben elég érdekes lenne futkosni most. Jobban néz ki azért a kalauz ruci. Ugye átváltok támadó rucira. A levegősugárzás, tömegébe jó, energy. Azt gondolom az elnyelés, meg az elnyelés. Megnézzük milyen, ennek van egy ilyen kis... Mit tudom, hogy minek nevezzem, szoknyáska része. Pakkokba, az újat nem is néztem tényleg.
Navigator pick. Energiában nem az igazi. Ez jó. A lopott jó. Tegyük fel ezt. Energiában ez 38. Kapacitás kiadás boost pack. Alap boost pack. Szörnyvadász. Kapacitás kiadás. Nézzük milyen az a nagy dög. Felfedő meg. Tök mindegy igazából, mert levegőbe több. Ez meg termikus, meg korrózió, nem. Abba rosszabb, így van. Korrózió védelem. Hát. Nem is tudom, hogy jobb-e. Na most hirtelen merre megyünk. Erre. Azt hova? Ahoy must kerület. Oda. If my shift goes long again, my girl... Here we are, the lodge. The front door should unlock if you hold up the watch that Barrett gave you. I have messaged the other members of Constellation. They will be waiting for us inside. Akkor várja. Az óra nagyon jó. Nyílik. Everyone will be in the library, just inside. If Barrett were here, he'd probably tell you that you're part of something bigger now, and he hopes you'll make this place your home. Nézzünk körbe azért. Kis kíváncsi ember vagyok. Kulcsot igényel, de jó be vagytok zárva. Oda nézzetek. Na. Hát ez jó. Apollo. Erre gondoltam. Majd híres neves lesz. Könyv is. Megint valami irodalmi mű. Ezt is lehet móddal módosítani. Mindent is lehet ebbe a játékba modolni. Na, fölküldi. Hello. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. Would you care to tell us what happened to our friend? Why you're here and he isn't? Very well. This is a private organization dedicated to exploration. Space primarily.
but also anomalies throughout the settled systems. It's inherently dangerous work, so if one of our own doesn't show up as planned, then we tend to have questions. Speaking of which, where is Barrett? Sarah Morgan, Chair of Constellation. That means anything you discussed with Barrett is my business. Now, if you would please answer my question. I see. Vasco, verify. All statements made have been factual. This is just typical. Barrett hands over our ship and our robot to some random employee of that discount mining outfit he uses. A végén éreztek ebből, hogy megkaptam ezt a And if we hajót. hadn't insisted on installing those emergency protocols, I guarantee you this rockbreaker here would be halfway to Neon. But that didn't happen. She's here, with the artifact. Thank you, Matteo. Now, let's focus on what's in front of us, shall we? What happened when it was extracted? Did anyone see anything? Hear anything? We think it's anyone else who pulls one out of the rock for the first time. Why? We're not sure yet. So if you wouldn't mind adding another data point. Interesting. Similar to Barrett's description of the experience, with less embellishment. Are you hearing this? Do you all believe me now? Whether it happened or not wasn't in doubt. But honestly, Contra, what do you expect us to believe in fairy tales? If this is the greatest mystery in the universe, why couldn't it be part of the ultimate mystery? But gentlemen, can we please focus? Noelle, I think it's time we tested your theory. Right. Let's see. We know the artifacts react to each other. The pieces we already have move when they're in close contact. Now, if we add this new one to the two we already have... The artifact. If you could place it on the table here. That's it. Just like the others. And to imagine, we thought there were only two of them at first. Na, még csodálkoznak is. Oh my god, that's it. They're reacting. Na, most itt lesz itt a buli. That energy that's arcing between them, no manufactured material in the settled systems can do that. None of them. This proves Easy, girl. Breathe. You'll have a heart attack. She's not the only one. If they're coming together, that means there's a set. Built by an intelligence outside the settled systems. Still 2,000 credits for our little wager, Contra? You're on, Walter. Well, if we had all the answers, it wouldn't be exciting, now would it? Not to take away from the moment, but what are we going to do about our new friend here? So, are you ready to get to work? See if exploration is the life you want to lead in this little universe of ours? We're all here because we're committed to exploring space. Humanity may have settled the stars, but that doesn't mean we should stop diving into the unknown. Beyond that, you'll be expected to use your own judgment, just like the rest of us. Individually, they're just odd hunks of metal, another oddity from the uncharted reaches of space. As to what they are, what they're building, well, you'll be part of solving that puzzle now. You should take some time to get settled in. Introduce yourself to everyone. Some of our members aren't here, but you'll meet them soon. Come find me when you're ready. You and I are going to be doing some traveling together. Get your feet wet. And here, I think you've earned something for bringing the artifact to us. Ó, In ez addition szó to itt remélem. credits, why don't we set you up with a backpack with some boost capability? You'll need it out in the field anyway. Adjál. Just
mind your head. Credit, jó, locskulcs, csillagkép és Xbox-os verzióval nyomom, ugye? Game Pass Ultimate. Nem nyitjuk meg. Itt csipog nekem a fülembe. Na, de megnézzük, mit kaptunk is. Valamit is adtak. Egy ilyet. Szó. Fölvesszük, azért majd megnézzük. Mi van rajtam? Deep Recon Skill Pack. Hát 9 fizikai ellenállás. Alapbusz pakkot kaptunk. Hát igen, aki a fölküldik nyomja, annak legalább van. De igazából ezt se tudom, ezt úgy loptam egy helyről. Ezt a boltból. Ez meg már nem tudom, hogy nézem. Érdekes, hogy ez többet ér. Pedig nem olyan jó. Vegyük fel, nézzük meg. Ja. I'm listening. I hope you are satisfied with the quarters available to you. És 28 000 kreditünk lett. Jó van. Ezeket elfelejtettem. Elkereskedni a nénivel. Ne legyen nálam lopott cucc. Többet fizetek, ha lebukok. So, are you ready to get to work? Or was there something else? Mit tudsz az arakére mondani? Not much, but you've seen them for yourself. It doesn't take a lot to realize we're dealing with something extraordinary. Just what that is, we'll have to figure out. It's what we do. I don't know what you've heard, but I can imagine. First of all, I think you can dismiss any stories about us no longer existing. I don't believe in smearing our name everywhere we can. Exploring the universe, charting the unknown, that's what counts. Besides, having a little mystery gives us room to maneuver. A fixed reputation could fence us in a lot of ways. We're explorers. Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. We just take that a little more seriously than others. We were founded decades ago by a man named Sebastian Banks. He wanted a small group of people from all corners of the settled systems dedicated to the biggest question of all. What's out there? These artifacts could be everything we've been looking for. Another great secret the universe is asking us to unravel. I understand. You've been through a lot. Just let me know when. Na. Beszélgessünk itt egy pár emberrel. Noel. That was intense, wasn't it? The artifacts, I mean. Sorry, this must all be a little overwhelming for you right now. I guess a lot overwhelming, now that I think about it. I'm Noelle. It's really nice to meet you. And thank you for bringing the artifact to us. Planning on sticking around then? Good.
I think we can find a spot for you. And along the way, I can give you the very abbreviated tour. Right. So you've seen the library, obviously. Walter's quite proud of the collection, but Mateo has made more than a few contributions. Gardens are out the doors there, if you need a moment of quiet contemplation. Emphasis on the quiet part, at least usually. Let's head upstairs. Sebastian Banks, Constellation's founder, had this place built decades ago. It was a big to-do at the time, but most people in the city have forgotten we're here. I am at your service, Captain. Na, kinyitották az emeletet. Már jó. Ilyen jó rálátás. Gyorsabban gyalogol, mint én. So this is the bar. Usually no tender, so help yourself, within reason, of course. Now let's see about that room. You're in luck. We were almost at max occupancy already, but there's still one room up for grabs. Kiszolgálom magam. It's been nice having the place so full. Okay, this'll be you. Common room on one side, so that'll be quiet, and Mateo on the other side, so maybe a little less quiet. I'm sure Sarah has something planned for each of us, so I'd better get back to it. Don't want to keep her waiting too long. Enjoy! Of course. There's plenty of planets out there that no one has ever set foot on, and everything we learn about them is valuable. We have a board where we post anything specific we're looking for. A type of alien flora or fauna, or a planet with a specific quality, like if it's primed to have life but doesn't yet. Well, Constellation's been around forever, more than 50 years now, but we only became aware of the artifacts recently. Barrett discovered the first one about 2 years ago, right under our noses. And he was the one who got this all in motion. It's a shame he isn't here to see this. Oh, gosh. No, I mean, that's flattering, but really, we're making this up as we go. Until you arrived, we only had the two, and the vaguest sense that there was something more at work. There's still so much we don't know, and that means a lot of work ahead of us. Well, right now nothing's off the table. Metallurgical analysis, chemical composition, I'm looking at everything. One thing I'm really trying to improve is my overall database of xenobiology. I don't know if it will help in this case, but the more we know about, well, everything, the better off we are, right? Speaking of, if you're gonna be out there looking for more artifacts, you're bound to come across some interesting specimens. Anything organic, I'd be happy to take it off your hands. I can't be certain that they will, but more data points are always a good thing. I don't want to rule out anything that could provide a breakthrough. And if it sweetens the deal, I can pay. Pretty well, too. Walter's pockets may not be bottomless, but they are pretty deep. Oh, right, that. If we're approaching this rationally, I suppose we'd call them visual and auditory hallucinations. What you perceived as lights and music could be overloaded neural input, your brain's attempt to make sense of something. An energy surge, some other phenomenon. He did. At the time, well, it's Barrett. We weren't sure if he was kidding around. Clearly, he wasn't.
There might be a reasonable explanation. I wasn't there. I didn't see what you saw. I'm just not in a position to say for sure. That's okay. Now that this has happened to both you and Barrett, we can know to maybe expect it in the future. Be a little more prepared. We're all in this together now, right? Okay, let's take a look. Akkor még sincsen. Vagy? Van. Hát nem ad érte sok mindent. Benőanyag. Gyűjtsétek. Ad érte valamit? Majdnem egy 100-as. Nem nagy a súlya, úgyhogy nézzük, hogy a súlyon belül a súly. Így van, ez a súly. Hát ez 2 kiló. Nyolc kiló, meg egy kicsit több, 9, 10-11 kiló. Nagyjából nem sok. Nem adunk el. Jó, ennyi elég volt, nézzünk körbe. Stay safe, okay? Noel néni. Hát igaz, azt jelenti, karácsonykor született fiúgyerek. De nem gond. Külföldről lehet, hogy hölgyek is kapják. Wow. Jégvödör. Ó. Ez nem is lopás. Na, tűnt el. Na, ezt itt hagyjuk. Raktár. Már rakjunk bele valamit. Mit rakunk bele? Ó, nem tudok a hajóból. Erőforrások. Hát belerakhatjuk. Ezeket találtam a kis vulkán kilöveledésekbe, meg égő ilyen, nem tudom minek hívják, nem vagyok geológiai beállítottságú. De bolygó felszínen mindenben, ami forró volt. De ez mehet be. $10 kiló, biztos, hogy mehet be. Ólom, az is mehet be. Apa üzenete, mivel tököm. Mindjárt meg is nézzük. Igen. Ezek jó nehezek, úgyhogy valamit be kéne dobálni. El kell dönteni, melyik marad rajtunk, hát nem ez.
Ez már jobb. Mindegyiknek megvan a maga szépsége. Ennek van egy kis plusz boostja. Ó, beraktam. Melyik van rajtam? Várja, felszerelés B. Ez marad. Két kiló. Így. Energy. Egy kicsivel jobb, meg az AM is. Termikus. Hát a fizikai ellenállás mindenképp. Fegyverek jó nehezek, gondolom. Az űrruhát sikerült elkotyavetyélni, szerintem. Mint lett volna egy olyanom is. Együtt a három már jó buli. Nem is néztem, hogy mennyi fér be. Jaj, most valamit felvettem bakra. Ezt.
Wow. Nem vesszük fel, mennyit ér amúgy? Adtak neki még értéket is. Hú, alkáljunk egy órát. 2 órát. A helyi idő 9 óra. Alvás. Aztán lassan tényleg aludni kéne. Meg is gyógyultunk. Mi van itt? Ó. Hozzáférhetetlen. Digipik. Jöhet. Milyen játék ez? Hoppá, hoppá. Nagyon jó. Ahol én lakom, ott a városban, lakóhelyem melletti városban, az egyik boltban van egy ilyesmi hajócska fölrakva. Fiamnak mindig tetszett. Becsukjuk az éve. Ki lakik ide bennünk? Itt rejt a víz. Spongyabob, kocka. De ez nem. Projektor. Viola. Földgömb. Milyen jó ez a házikó. Hát nyitva hagyom ezt, mert ez nem... Ó, szertár. Ha itt találnék értéket, azon meglepődni. Hoppá. Milyen jól néz ki. Ó, főzzünk XP. Ha van miből persze, de szerintem semmi. Ezt víz van a hajón. Nem tudom bekérni. De lehet, hogy az már kész is. Miből van? Tápanyag tojás, tojásom nincsen. Kenyerem nincsen, sajtom sem. Mennyi összetevő. Hát, mint valóságban. Alapanyag hiány van. Ó. Olvassunk bele. Jó kezdődik.
Na, hova dobtad? Ügyes jány. Dracula. Moby Dick. Lehet olvasni. Fajok eredete Darwin. Ezt jól eldobtam, mert most sehol nem látom. Ügyes jány. Hát... Van egy pár, mennyi a tömeg? Fél kiló. Mennyi van nálam? Vörös borocska. Pezsgőbor meggyőzés 10% van egy darab lopott. És itt lesznek a borocskák, és egy-egy van belőle. 2, jó, és az egyik, burgonya lopott. Akkor még. Ésszel lopjunk? Mert ez nem lesz lopott. 4. Adjunk tartalékot. Jó. Mert súlya van. Ó, azt megnézzük még. Tekercstartó. Mi a manó? És te mi vagy? Ó, dárt. Kár, hogy nem lehet benne dártozni. Lőttem volna egy kört. Hoppá, viszont lelökni mindent le lehet. És ez az a baj, ott fog maradni. Nézzük meg, hogy vissza tudom, vagy hát ide sarokba be tudom dobni talán. Egyéb. Mondom egyéb. Locs kulcs. Lúfer kulcs. Ha majdnem jó helyre dobtad, lány. Berúgdossuk akkor. Hoci. Ó, az asztal alá. Az igen. Belőjük. Hát igen. Kis pazarlás árán, a sarokban. Jó. Én nem ezt akartam nyomni. Nem, senkit nem zavar. Wow. Kis pénz? Senki nem hagy elő. Napóra. Hát... ja, ez a napó. Ez napóra. Elég érdekes. De jól néz ki. Ez már... 5 gomb.
Kannibalizmus. Na végre. Hát nem sok, de valami. Ott is van kredit. 160. 160 majdnem. Jó, ez jó kör volt. Végre valaki hagyott egy kis kreditet elő. Rám fogják úgyis, hogy loptam. Jogosan. Ez jó helyre rakta. Azt arra vissza, baby. Itt is van egy jegyzet. Kell-e ez nekünk? Jaj, nem. Rosszat. Kedves G, de mikor írtad, apa? És hova kell beugrani? Hát...
Igen, mikor vettem én ezt meg hol föl? Le kéne. De most itt nem is volt. Ja, itt minden van. Apáékat meg kell találni. Még valami szoba nincs. Gyerünk. Ezt néztük, csak bezártam. Wow, vagy csak egyforma. A második napról. Olvassunk bele.
Á. Ez jó volt. Jó lenne saját házat berendezni. Ez tetszik. Meg ez is. Most van tároló, úgyhogy elrakjuk. Meg a venti is. Nem tudom minek, de elrakjuk. Értéktelen vackók. Wow, ez már jó. Ó, én itt akarok lakni. Ó, loptam. De jó. Nem lehet használni, de aludni is lehet. Membrán. Rost. De nézzünk gyorsan még körbe. Akkor itt már mindenhol jártunk. Ja, itt csak becsuktam az ajtót.
Majd megszólják a ház elejét. Hajók. Ja, jobbra meg már. A raktár. Azt nem dobjuk. Igen. Ennyi volt, úgy érzem. Jobbra körbenézünk, ez megvolt, megvolt. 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 Raktár megvolt, közep megvolt. Igazából, hoppá. Megint valamit felvettem. Jaj. Egyetből kéne vágni. Jól is éreztem magam. Folyosó végén balra? Nem. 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 Pedig jól néz ki. Raktár nem. Ó, a ládája. Fogzsák tudós. Ó, ez is az emeleten volt. Ó, egy ilyet akarok.
Jó, nem jó. Az irány nem jó. Na, ez jó volt. Ez hogy sikerült? És ez most itt fog maradni. Focizunk. Hát ez sajnos levertem valahogy. Ó, még valamit. Hát ez jó. Na, azt talál vele. Megy a hátatáska. Hogy? Na, így már nincs útba. Honnét, nagyon jó. Persze az én szobámnak van csak egy ajtó. Nem tudom, Robi. Alaksorban van egy doboz. Hát még nem voltam ott, szerintem. Mindjárt nézem az alaksort, ha eljutok még ma oda. Yes? De azt nem is tudom, hol kell menni. Beszélgessünk még egyet. Knowing that you've seen something that no one else has. That you know something no one else does. Well, I suppose calling you a rock breaker may have been a bit out of line. Still doesn't excuse it. My frustrations lie more with Barrett. Not the first time his shenanigans have jeopardized one of our ventures. Not fair of me to take it out on you, especially since it would seem he made the right call this time. So, let's start over, shall we? Walter Stroud, CEO of Stroud Eklund, member of Constellation, and oft-times grumpy old man. Welcome aboard. Now, I've apologized. It's on you to accept and forgive. I'm sure we'll argue again. That's what relationships are. Breakage and repair. By the way, in addition to a place to stay, the lodge has a wealth of modification and research equipment. Spacesuit customization, pharmaceutical manufacturing, testing alien substances, the whole thing. You can even fashion industrial A pieces for szobában is van large-scale egy projects. ismereketlen, nem? Extracting a few raw resources from a Az nearby a tároló. planet, that is. I'm a fan of self-reliance, so I encourage you to make use of the tools we have to build what you need.
Készítségmódus, hát ez jó. We're most well known for ship manufacture. No expense spared. If you want the best and can afford it, you choose Stroud Eklund. Unfortunately, our success means you'll sometimes see Stroud Eklund ship modules on less than reputable vessels. They covet them. The bastards. I've tried to convince the United Colonies we can help in that regard, but they're married to Deimos Star Yards, and those old salts are stuck in the glory days. Up until very recently, I'd likely have dismissed it as, I don't know, hallucinations. Hát, amit adtak szobát, abban én úgy nézem, hogy elég jól lehet pakolni, nem láttam I don't korlátot. suppose you have a history of this sort of thing, do you? Micsoda válasz van itt? Hát őrült azért nem vagyok. Na válaszoljuk ezt. Well, clearly the sarcasm center of your brain is I'm no scientist. I leave that to the likes of Barrett and young Noel there. But I think we can all agree there's something Az biztos unusual viccelődünk. going on here. Frankly, this is the most exciting thing that's happened in years. Me? Why, I'm the wallet. Pénztárca. Someone has to fund all this, and all my success in Látom, te business se bírod doesn't mean nagyon abba much hagyni. Én is if I can't kettőig put it terveztem, to azt good mondja háromon. use. I don't pretend to have the daring of Ms. Morgan, or the smarts of young Mateo, but I can make sure that they have the resources they need. And, as you've now seen, those resources aren't being wasted. De így magyarul nagyon jó. Onto something big here. Csak már kevésbé bírom látni. Funny thing about companies, you build one sturdy enough, it doesn't need you there all the time to prop it up. Stroud Eklund functions quite well on a day-to-day basis, leaving me time to devote to more Jó neked. esoteric pursuits. For years, I was captivated by the writings of Constellation's founder, Sebastian Banks. I finally decided to do something more than admire from a distance, and so now I call the lodge home, as much as anywhere else. Előbb gondolom bekopogott, hogy itt a lóvém. Na, Remember, you're representing all of us out a there. kis mini küldit is fogadtam el. Minden tevékenységek. Kutatási projekt. Az, de nem ez jön. Sarával. El kéne jutni addig a küldig, amit írtál. A legutolsó a gépi magyarítások oldalról, az Egmond fél a legutolsó verzió, 6-os. Egmond, azt hiszem. Na mindegy, a legutolsó, ami fönn van. Elkezdte egy srác Pippellel, aztán egy másik, meg egy másikat csinált, és most az van fönn aktívan. Na, veled is beszélnek, Ask öcsi. if you've got questions. Speak up if you have ideas. Kérdezek, We're all here Mateo. for the same reason. Ha Are engedsz. you doing okay? I'm not sure anyone really asked yet. Don't want you to think we're focused on the artifacts and nothing De else. hülye, úgy itt You van. matter too. Fejeden. You've done something really significant bringing that artifact here. I'm Mateo, theological scholar by trade, but now, well, an explorer like you. Kell a link It's really majd. good to have you with us. Mikrobi. Már magyarítás link, belinkelem majd. Ha végeztem a játékkal. Ha gondolod. Hát nem tudom, a V8-ast használod? Én felraktam ezt. Azt hittem frissebb. De megvan talán még az is. Ja, de valami Egmond vagy valami ilyesmi. Egon vagy Egmond.
Az meg SMTSM akármi volt, annyi verzió 8. Ezt pont nem tudtam letölteni, mert későn néztem fel. Te nem tudom, miért tették inaktíval. Kinda awkward. The second one was on Kazal, buried, the same as the one you found. But the first one, right under our noses for years, sitting in storage, masquerading as an oversized paperweight. Can you imagine potentially the greatest discovery in human history collecting dust? Föl tudod rakni valahova? Ezt a V8-at, az nincs meg nekem. Nem is értem, miért hagyta az a srác abba. Ő is kért segítséget, hogy küldjük be a hibákat. I'm not gonna lie, I really wish I could have seen this for myself. Igaz is jobba semminél. Both you Örülök and ennek Barrett is. saw something. I don't think that's a coincidence. Did it feel like it was trying to tell you something? I don't want to necessarily use the words divine revelation, but you know, if the label fits. Okay, that's all right. Maybe you weren't supposed to. Maybe it'll make sense later. We're gonna get to the bottom of this. We just need more data, which means more artifacts. Well, there was some overlap in interests. I'd spent years searching for religious relics from human history. I had made a really incredible discovery, only to lose it to a greedy corporation. So I tried to steal it back. In the process, I met Walter. Turned out he owned the corporation. After a long talk, we realized we had a lot in common, and I was invited to join Constellation. Nem. Take care of yourself. Én vigyázok. I find myself spending more and more time here. Business has appealed. Na, megint elrúgtam valamit. Ezt honnét a tökömből rúgtam le be vele. És nem tudok most már belerúgni, szörnyű. Ez jól néz ki. I feel like I've been waiting my whole life for this. Ez jó, ez a lámpa feje fölöttem, mint a halszárító. That doesn't sound crazy. Well, I suppose that station in orbit has more than paid for itself. Ilyenre azért én is vágynék. Digitális asztal a javából. Na te ki vagy? Osztok. Apáink idejéből fényképező. Édesapám fényképész volt, mester. Gyűjtött ilyesmiket. Csak már sajnos nincsenek meg, mert hát anyukám nem nagyon volt odaértük szerintem. These people are family. I hope it feels that way for you too. Ja. Nézzünk ide. Vacsora tányér. Itt fogunk találkozni szerintem. Amit én nézegettem eddig valakivel. És a robot is kiférjen, ha elindul. Beszéljünk a lényével. Erre még veled beszéljünk I hope egyet. Barrett makes it back to us. I know he gets into trouble Ja, all the nincs time. szerves Everyone forrásom. just sort of accepts he'll be fine, but still. See you later. Na. We're just at the beginning of this mystery, and you're going to be there for it. We're going to be doing some old-fashioned detective work. The artifacts are relatively inert once they're out of bedrock. That means people can pass them around, not even knowing what they are. I've been letting my contacts know to be on the lookout for strange metal objects. Get back a lot of noise, usually, but a tip from the UC Vanguard sounds promising. A volunteer force that helps defend the edges of United Colonies space. They're always looking for recruits. Lots of retired veterans and dangerous professionals mixed in with part-timers who barely have a laser cannon welded to a hull. My contact is in the recruiting office, so he hears a lot about what the volunteers are up to.
we have to assume that we're not the only ones to have stumbled into this mystery. But most people aren't going into space looking for the unknown. They're looking for places to settle, resources to extract, territory to defend. An odd-looking rock or a single strange hunk of metal wouldn't mean much to them. That's why Constellation exists, in a way, to put pieces like this together. De látod, Robi, végre meg sikerült csinálni ezt a vackot. Mert mindig levágta az OBS-t. Vagy a játékot, vagy mindkettőt. Úgyhogy köszönhető egy másik, hát talán youtubernek mindenfélét is tesztel, meg AMD kártyákkal is foglalkozik, hál' Isten. Ez most mi akar? You've done this before, eh? Wise words. We watch each other's backs. We'll be fine. But it's not just that. I want to take this opportunity to see how you handle yourself, and for you to learn more about us. Okay, köszi. I'm going to be sticking with you for this. We'll be traveling together until we either find an artifact or this lead runs dry. Driver jó volt elvileg, mert ugye csak ez az adrenalin van ehhez. Mert van egy Pro Driver is, de a 7000-es szériához nem engedi felrakni. És felraktam az alaplapi drivereket az AMD oldaláról. Meg amit használok is az MSI, mi ez? Ja, most nincs fenn, várja. Nem fut jobban mondva. Nem Rivatunel. Afterburner, azt hiszem MSI Afterburnert, abban le kellett tiltani egy opciót. De most meg nem mondom, hogy mit. Nem akarom bekapcsolni, mert csak az FPS-t akarom kiíratni, abban meg minden bicikpackot kiír. És újraindítás, és utána elsőre másodikra már egész jól stabilizálódott, úgyhogy jó volt, meg kikapcsoltam egy csomó mindent, amit a srác mondott az Nvidia driverbe, minden ilyen extra feature-ből egy rahellit. Tehát igazából képkockákat vesznek el, meg hát gondolom bekavartak, úgyhogy ennyit az AMD-nek a mindenféle antilag bizbaszáról, úgyhogy kicsit elégedetlen vagyok a driverükkel ilyen téren, mert az ember óhatatlanul úgy gondolja, hogy ezek javítják a dolgokat, aztán nem igazán. És azóta jó. Tehát nem kellett újra telepítenem semmi. Még a drivert se. You mean besides the ship, the robot, and a place to stay all rent-free? We do have some funds we can disperse from time to time. Hozzatok is ám. Not to mention, I think we can get you a proper suit. We're explorers. We keep a lot of equipment on hand for that purpose. So the more you work with us, Értettem. the more Adjál we can rucit, share az what we biztos. have. Apucit meg anyucit nem tudom hol van, azt nem tudod? Mert én anyucit meg apucit, mert őtőlük is kapok ezt-azt. Csak meg kéne már látogatni őket. Nem is tudom, hogy lehet megkeresni, mert neten utána kell nézni, ha nem találom meg így. We'll need to head to Mast. Check in with the Vanguard recruiting office where my contact works. And Az jó, mert listen, ott már voltam. whatever you were before, or whatever you do once you're out there, I don't care. So long as you don't bring UC security to our doorstep. Every member of Constellation is their own conscience. Understood? Ó, király. I mean, Constellation has a roster of members who haven't always been on the right side of their respective society. We're risk takers. Some of us have seen the inside of a jail cell more than once. Jó If you hangzik. join us, it means you're committed to our mission. In exchange, we give you latitude in your choice of means. Hozzá kell tennem, Robi, az Nvidia-val nem volt ennyi gondom, csak kétszer annyiba kerül egy ugyanolyan tudású kártya sajnos. Ennyi meg volt rá. És ennek is örültem, mert azért ez
kint ugye most ugyan 40 volt a városban, de városon kívül 50 fölé megy bőven. Hát a régi kártyával azért 30-40 volt inkább ott is. Meg nem tudom, nem lett volna semmi se, szerintem. Nem véletlenül TI-t írtak, 1070 Ti-t. Jó lesz még az, csak kéne, ugye mondtam, egy másik alaplap, hogy legyen 2 gép, és akkor az nyomná a streamet. De igazából az már csak Is there something wrong? másik játék miatt fontos. Úgyhogy ráérem. Most már sikerült egész jól megcsinálni. Örülök is neki, nem is tudom, hogy meg remélem nem vág le, mert ugye altabbnál vágott le. Most nyomkodok azért kifelé, de nem vágott le. Ja, most egész jó van, mert AMD hardware-en van, AVC-n kódolón ugye, Twitch nem nagyon vágja még az AV1-et. Have I lost your attention? Egyelőre, ja. De ilyenkor már rég ledobott volna. Ezt még az Those are the elnyomom. rules. Advance humanity's knowledge to the best of your ability. As long as you do that, I'm not here to judge you. Now, let's you and I get over to Mast. Kapcsolattartóval, jó, oké. Akkor most igazából át kell mennünk vissza. Mente? Majd megint nem fogok fölkelni időben. Erre ezt mondod a lakson? Megyünk. Oh yeah. Na itt még körbenézünk gyorsan. Hagyma életerő. Jó van, ezt itt hagyjuk egyelőre, annyi ilyen szarunk van. De ezek a padok mi? Gyógyszerészeti. Az a baj, kéne valamit kaptulnom, de nincs nálam semmilyen napanyag. Áram, csillapító, akár semmit nem tudok. Tormán vártam itt anyag. Jaj, te. Ennyi mindent nem hoztam el a tömítőanyag, rost. Nincs is. Nincs alkatrészem. Nem is tudom, most honnét nézi, a tárolóból is nézi az alkatrészeket. Ehhez sincs, semmihez sincs semmi most. Rostomra ezt látom. Nagyon jó. Főzni, kémiázni, meg módosítgatni tudunk. Van itt minden. Nénye? Kutatás, fejlesztés. Felszerelés. Na ez jó. Ja, értem. Miért felkeltős? Nem tudom még. Na ez most mi ez a picik-vacak itt? Zero vas tömítőanyag. Sisak módosítások. Kozmetikumok. Ó, ne idegeljél, ilyen is kell. Polymer Wolfram. Anyám. Nagyon összetett. Csőmód, vasnikkel, tömítőanyag. Be kell hoznom ide a cuccot, lehidalok. Hát hajó nem lehet ilyeneket, mi? Igen, azt néztem, az itt van. Asztalon van a doboz. Na nézzük, melyik asztalon van itt annyi asztal, mint látom.
Növény, vagy milyen doboz ez? Reddit, király. Hajóban van, de ja, lehet tenni, azt tudom, de azt még nem tudom, hogy hogyan. Te már raktál. Á, előbbre vagy, mint én, az biztos. Várjál. És még fegyver munkapad. Ó. Ott a fejlesztés, itt meg a fegyver. Ó. Hát csak gondolom nem lehet hozzáraknom semmit. Nagyon. Ó, tömítőanyag hiányom van? Megtitál? De most honnét veszi az alapanyag mennyiségeket, mert ugye ez van. Jó, ráértél, látom. Hát még nem volt annyi időm meg energiám rá sajnos, amennyit szeretnék. Azért használom. Csak most honnét veszi az én alapanyagaimat? Melyik tárolóból? Vagy nálam nincs már egy deka se? Nincs mód. Ragasztó. Nem áll ragasztó is kelljen. De lehidalok. De nem az a ragasztó, amiket föl lehet venni. Ami nálam van, az frankó. Nálam van ilyen, hogy titán. De szerintem én kipakoltam, mint állat. Minden. Erre jó lenne szűrni. Nálam már nincsen, Robi. Én kipakoltam valahova. Szerintem a izébe is fönt, a szobába. Ó, Grendel. Jöhet. De sima Grendel. Most nem visszük el. Ez mindig is. De kéne fejlesztenem. A nemet a ragasztóra mondod? Nem tudok főzni sem. Ja. Küldetéstábla. Na, az király. Gondolom szkennelgetni kell, hát nem nagyon megy ez a szkennelés, mert nem igazán vágom, hogy mennyit kell beszkennelni. De jó. Ne erre kérdezzem rá. Nem az, de jó, ma abból van dögivel. Miért az lenne? Ipari munkabadít, mit lehet? Ja, itt van. De jó. Kok ellenőrs. Fabrikatorok. És most vettem föl valakit, aki ért az előőrsökhöz. Zero húzalt vettem föl szerintem. Ilyenem van. Vagy hát nem tudom, hogy de a kinézete az ismerős. Ilyeneket is loptam, azt majd vettem fel.
Aktív mérőeszköz. Úgyhogy már meg is jelölte, hogy ezek készítések komponensekhez. Én mondjuk igazából írja, hogy mihez jó. Ó, ilyet szerintem vettem fel. Szerintem a hajót is látja. Összes tárolót. Nem tudtam semmit sem csinálni, ugye? De jó. Valamit kéne azért kreatívoskodni, de nem tudom, hogy most valamelyik küldi az mit írt. Meg is nézzük. Készíts egy tárgyat. Ez jó. Meg kell nézni, valami ponton van. Így van. Nem is tudom, merre menjek tovább. Hát egyelőre nem velem. Nem akarok én se. Ez nem boost pack, meg ez a biztonság itt a jó. A pilóta se nagyon érdekel. A célzás irányító rendszer az jó, mert akkor lehet kalózkodni, azt hiszem. Kilövöd a hajtóművet, aztán átszállsz. Az azért nem rossz. Hát ez meg, ja. Harci képességek itt meg ugye. Meggyőzés jó jött már. Ez nem olyan rossz képesség különben. Mi amelyik kell, abhoz is. Nem pontot gyűjteni is lehet, mert igazából, ja. Ez se egy rossz dolog.
Ez jó. Jedi. MP fegyó. Hajóra. Ez. Ez a kettő. Ezt túrja le azért. Ez meg bénítem. MP. Csak még itt kell költeni 2 pontot. Hát igazából a biztonság, meg a boost pack, meg esetleg még a célzás irányító, hogy ugye pontosan ki tudja lőni a hajtóművet. Én úgy tudom. De ha azt kilövöm, akkor sem megy sehova. Na mindegy, majd azt később még úgyse szállunk fel. Csak ne felejtsem el, hogy maradt pontom. Ja, a küldit akartam megnézni, hogy mit kell csinálni, de igazából bármit. Tevékenység, és akkor készíts vagy módosíts egy tárgyat. Hát itt megnézzük, hogy tudunk-e valamit csinálni, de ezeket talán. Bemvem. Relatív keret. Hát ilyenem még talán van is. Műveskedjünk egyet. Mennyiség 1. Oh, that will come in handy. Megcsináljunk még egy. Mit tudom én, egy ilyet. Oké, és úgy néz ki, hogy bőven megcsináltuk. Hát ez nem tudom, még kutatás nem lesz befejezett. Az azt hiszem a mazba volt. Londoni nevezetesség, hát ez jó. Nem beszélhetek már hangosan. Na, menjünk a fölküldére. Na. Ja, még itt a táró. Nem néztünk körben. Lopkodjunk, amit adtak ingyér. Mit tűnjön, és akkor nem ez a ragasztószalám, ebből sok van. Marha jó, különben amiből sok van. Na, igen. Azért eresi föl lehet venni a földre a cuccot. Jó, ott is csak ledobjuk, és jaj, ezek jó pofák. Itt ki alszik? Szia! Arra leszek kíváncsi, hogy nőt csináltam, hogy ki akar vele összejönni. Kocka. Kubikernő bácsi? Hát nem. Néni leült. Fáradt.
Ő jöhet. Wow. Az igen. Whatever humanity. Na menjünk körbenézni. Még a kapcsolattartó is erre van? Vagy a kiút inkább? Alapsortúra. Ez az. Ugye? Jó gondolom. Nagyon ügyesen kell benézni. Vagy már kijavították. Hol kell benézni? Szkafander. Nem emlékszem a videóra. Nem? Hát itt hol nézel be? Le kéne venni a felbontást. Hát új egerem van, nem tudom hol a felbontás, nem írja a DPI-t. És ezen a sarkon? Kis ügyes. Mozgattam az egeret, és kiírja akkor a... Aha. Ez az. Ez az? Próbába van ér rám, hát lopós. Ja. Márkegyű ruha. Hát egy picit jobb, mint a miénk, de csak egy picit. Hát úgy, ja. Szuper. Nem javították ki. Kösz. Na akkor öltözzünk is át, nézzük meg, hogy mit tud. Márk egy új, az durván jobb. Igaz, hogy nincs védelme nagyon. Hát nagyjából még ugyanaz, mint a kalóz rucimnak, a támadónak. Mesterlövész. Ja, csak a levegő meg a sugárzás ellenállása kisebb. Király, jöhet. Hát ezek olyan szegényesek már ehhez képest. Ennek csak a levegő meg a sugárzása jobb. De az nem is tudom, és levegőnek az mi? A termikus, a hőellenállás.
korrózió, az megint nem egy értelmes nekem. Meg a levegő. Az neked mit mond, mert nem is néztem utána. A kalózruci, ezt tetszik, ezt elrakom azért. De ez sokkal rosszabb most már. Ügyak. Ó. Hát majd utána kell valahol nézni. Nem néz ki túl jól, de... Bakker azért jóval jobbnak tűnik. Ja. Fizikai ellenállás, energia ellenállás, ellenállás, azt gondolom az lenne. Aztán van a termikus levegő, korróziós sugárzás, de jó lenne valaki ezt egyszer elmagyarázna. Találsz egy videót, linkelheted oda a Starfield mappába. Jóval többet tud. Az bitya óvos. Már egy űrsisak biztos, hogy jobb, mint ez. Gondoltam. Csak a korrózió jobb. Ennek meg csak a kiegészítője jobb. Volt egy ilyen őrucim is, csak elkótyavecséltem valahogy. Néztem. Jaj, de nagyon csecse. Az jó kör volt. Hát ezt mentjük is gyorsan. Hát itt már nincs más, de ez jó. Vagy? Van még valami jó kis érték itt már kőruhán kívül? Vagy ilyenekre hogy jönnek rá te? Így nem olyan rossz, már de megnézzük, hogy milyen a búráján a... Ó, de ronda. Ó, nem olyan ronda. Csak ez a világítás. Be is csukja a szemét tőle. Ez igen. Kislogtő vagy hunyonyrit tőle nézve. Szegény. Most figyeld meg, leveszem. Kisak. Jó, meg így is hunyonyrit. Ja, akkor lehet, hogy az itteni fény zavart, nem? Vagy? Kipróbáljuk, szembeállunk. Ha fordulj. Nem bírom megfordítani. Nem, itt nem hunyonyrit. Na. Nézzük még mi van itt. Jaj, mindegy. Én körbe akartam nézni, szerintem nem néztem meg mindent. Néni, még visszamegyek. Nagyon szeretek lootolni, de most már tudom, hogy ilyen értéktelenek ezek a 200-as vackok, és hetedét, ha fizetik érte, ezt főleg a lopott. Meg tisztára kell mosni. Valami kereskedés, mindig van nálam valami lopott szar. De már jó, mert elkaptak egyszer, igazából azt hittem rossz dolgom lesz, de... Ahol most megyünk, oda mentem vele. Automatán, azt fizettem 50 kreditet. Tolvajlásért. Ez a budi. Alaksori, ja, itt voltunk. Jó, hát itt valaki nagyon el van, az biztos. Az már kivarabolva. Jó, földre rakják az étkezési tálcát. Ennyi? Ennyi. Akkor menjünk. Jó, nyomjuk. Hát így van. Hát az még jó is. Csempész árulja.
Ja, az érték annyiért vissza tudod venni még egyből, de hogyha újonnan veszed, akkor 14k-ért veszed. Ez a baj. Most már rájöttem én is, hogy jó a kereskedelem benne. Nekik. Nekünk annyira nem. Milyen hely ez te? Az király. Hova megyünk itt, te jó ég? Hát, járd, igen, a UC a járd. Akikhez megyünk. Ja, ki se próbáltam ezt akkor. Az a baj, paknak a képesség az én képességemtől függ, én úgy vettem észre. Még nem is tudom Vászkót hogy lehet a hajón hagyni. Ops. Jaj, ez... Meg kell szokni, hogy ilyenkor nincs fegyver. Nem is tudom, most van-e valami, nincs lőszer. Ebben van. Nézzük végig. 1, 2, 3, ezt árazzuk. Ez jó, ez a kis húzi. Nem írja ki a fegyverek izéjét. Meg lehet az egészségcsíkon is változtatni. Hát nem tudom, hol lehet neki szólni, mert olyan opciót én nem találtam beszélgetés közben. Hát most a izé jön velem, úgyhogy most itt maradt. Para. Sárika. Ja, Morgan. Én is Morgant adtam az előző karakternek, G. Morgan. Nem is néztem meg, hogy ez is Morgan. De ez most csak G. De kapitánynak szólít, már G-t nem mondja ki. A Robika. Ez milyen? Ez a tájcsűes. Ez tök jó helyen volt, ez fönn volt az első harcnak a legmagasabb tornya tetején. Biztos, jaj, konzol. Igen, nem akartam. Valamit rakjunk. Ez az üres. Ez jó, csak ez a távcsöves. 4-es, azt hiszem, ugyanez így van. Na, nézzünk körbe azért. Jaj, nem akartam kamerát. Mondjuk csinálhatnánk egy fotót, közös fotót, Sárika, be a jó mocsokba. Jó kis helyre, gyere, állj ide mellém. Na, hogy ezzel nem olyan könnyű megfordulni, ám? Ideálunk a szarkupac tetejére, jól választotta. Épp a fegyveréért nyúl, és eltűnt mellőlem Sárika. Ó, hogy forog. Ne menj el, Sárika. Most beálltál sötétre. Jaj. Várj a fotóm. Így könnyebb, és akkor nem mozog. Jaj, ezt az arcot. Mint ezt most már lefotózzuk. Mindenki néz valamerre. Space. Spaceruce.
Nem. Keret? Igen. Orbitális. Selfie. Te milyen arc lett a lénynek. Mindegyik lénynek milyen arc lett. Na, ennyi elég volt a hülyeségben, menjünk. Cheater. Hát még nem használtam. Mert különben néhánynál ugrik a... küldetéseknek a... pontok meg ilyenek. Jó, ezt végigjátszani, így izgalmas. Menü meg ilyen modok azok kellenek, meg esetleg ilyen külcsény, meg esetleg majd egy életerőtség, mert nem olyan feltűnő nekem. Mit az? Hát igen, nekem is lesz már úgyhogy lassan nekem is mennék. Bakker, eddig mondom nem játszok, de ez úgy magával ragadja az embert, na még gyorsan fussunk el valameddig. Azt tudom, hova kell menni. Tehát egy loafing nincsen szerintem. Ha csak nem egy űrszörny megint. Az első kis vacak, hogy ránk ugrott. Mindenki megijedt. Na mit van? Jegyzetfüzet itt marad. Ott döglik meg. Sok macskon át, gyere. Sárika. Neki csuklak. Gyere Sári. Úgy. Nem csukjuk be. Becsukjuk. Jó gyerekek vagyunk, nem tudom miért, de becsukjuk. Sárika, hol mentél? Mi manó? Junk sauce. Ó, sör. Az lehet, hogy üveg volt már csak. Néni, mit csinálsz? Sárika befordult magába. Kulcsot igényel. Sárika, van kulcsod? Mi jöttünk erre amúgy? We need to talk to John Tuala in Mast. Aha, hát ezt most itt lehet hagyni. No, it's fine. Go ahead. Exploration is my entire life. I consider it both a career and recreation. That being said, I will make a confession, but you have to promise to keep it between us. Before I graduated from school,
I was in a band. And no, I don't mean the school band. Ezt I most miért mean mondtad? a rock band. We called ourselves Az lesz, Ironic különben más Comet. nem lehet, hát valahol kell plusz X-vét A szerezni. ridiculous name, I know. But we were just a bunch of teenagers getting together and having fun. And before you ask, no, I wasn't the lead singer. I actually played the drums. The band never really went anywhere, of course, but those were good times, and I remember them fondly. Jó étapám. Nekem se ártana, már nem akartam eddig játszani én sem. My parents considered themselves to be enlightened, but their lives were so Elhitük, busy nem they csak a rarely pursued pénzt. their Na. beliefs. By the time I was old enough to start questioning these things, the idea of following any organized religion was almost an afterthought. It's not that I don't want to believe in anything, it's that my scientific mind is often at odds with my spiritual center. Having been out there, in the Starfield, seeing all those magnificent wonders with my own eyes, I need answers, not religious theory. I'm sorry if that disappoints you, but don't worry. While we're on this journey together, I fully intend to respect your religious beliefs. You mean, apart from being the chair of Constellation for the past 5 years? Well, let's see. I pride myself with my aptitude for astrodynamics, calculating optimal trajectories for gravity. That's been quite useful in the past. And as far as planetary exploration, my area of expertise is botany. So, don't worry. I won't let you eat anything that might put you in the hospital. Okay. Very well. Next time then. Legközelebb. Ne cseréljünk most felszerelés. Until later. Jaj, mit nyomtam neked te? It's you and me from here out. Ja. Talk to you later. Talk to you later. Oh. Kulcsot igényel. Akkor nem jövünk ide. Kulcsot igényel, azt mondja. Ott van ilyen ajtónk. Vágódeszka nem kulcs. Van nálam egy-két kulcs, vagy volt nálam egy-két kulcs. Jaj, hogy ilyenkor nem lehet inventory-ba menni. Itt van, de ez nem az. Ilyenek a kulcsok. Na, hát ez... Ops, mondtam, felvettem egy sörös üveget. Ó. Fogadjunk, körbejön. Én meg átugráltam. Na, sok felé nem lehet menni. Becsukom a nénit. Nyitja. Kinyitotta. Okos. Asztrofizikából. Doktorát vagy a dinamikából mennyiben. Hát sok minden itt nem volt, csak mocsok víz, meg egy zárt ajtó, amihez nincs kulcsunk. Cool. We're here. Perhaps we should check in with Mateo or Noel. Nézzünk. Most nem is tudom igazából. Erre a kapcsolattal kéne beszélni. Én nem is ronda ez a ruha így. Kis testhez álló. Na, megnézzük legalább. Gyere, Robi! Nem is tudunk beszélni. Nem, fegyverek, na ez jó. Also, given the likelihood that you will be out in unsettled space,
it might be beneficial to go over exploration outpost development, in case you ever need to build a base for field research. The exploration of an unknown planet can be a major undertaking. By building an outpost, you will be able to construct scanning equipment, resource extractors, and defenses. Még nem is It is volt even része possible to bandának. set up multiple outposts capable of manufacturing, allowing you to build advanced equipment. A planetary scan will reveal the presence of key inorganic resources, although rarer elements will be harder to find without training. And while a scan may detect the presence of life on a planet, you will have to analyze the native plants and animals yourself to know what compounds they produce. The scan booster is the most obvious, as it will enable you to detect landmarks and other points of interest from further away. Beyond that, extractors will allow you to collect raw materials of various types, while fabricators enable the manufacturing. A particularly prosperous outpost may even warrant the construction of cargo links, allowing you to share resources between other outposts you have built. The blueprints you need to construct an outpost should already be on your watch. It will automatically connect to any available materials for construction in your ship's cargo. I will proceed to my assigned post. Asztrodinamika. Lézervezetés, botanika. Előőrsmenedzsment. Hello, Captain. You may. I have no concept of privacy. It is impossible to read Barrett. He is neither a book nor a block of code. If you are asking for a summary of my observations on his behavior, I will provide one. Barrett has not shared many personal details with me. He finds me a poor conversation partner, despite repeated attempts on his part. I do not understand the concept of gossip. My internal clock tells me that it has been years since Barrett and I began traveling together. I have traveled much of the settled systems in his company.
No. I was manufactured by a machine. However, Barrett has modified my programming substantially. I have advanced linguistic capability and navigational skills. I warned him that I would require an extra millisecond to process information with his modifications. But he did not seem to mind. Apparently, my capacity for conversation makes me a more entertaining travel Az companion. biztos. I have only seen Barrett kill his enemies. If you do not number among them, I surmise it was accidental. What you are suffering from is likely a bad first impression. I suggest consulting Barrett on the issue at once. Barrett tells me a bad first impression is the hardest thing to break. I believe that is because he has never tried to break a diamond. Based on my understanding of Barrett, I believe he would be flattered by that assessment. I find you to be a more measured and logical captain than Barrett. It would be quite difficult for another human to be more reckless than him. My likelihood of expiration due to corporeal destruction has been significantly reduced since coming aboard your ship. You should consider this a success. I will answer your questions truthfully. Unlike you, I am incapable of lying. Constellation has seen to it that I possess a near encyclopedic knowledge of human history, art, culture, and science. May I answer a question for you? This is a difficult question to parse. I do not experience enjoyment. However, I find that the music of ancient Japan has a pleasantly mathematical sound. The same is true of the works of European composers from the Baroque period. I have dedicated significant time to processing these compositions and understanding their structure. Logically, I believe the correct answer to be the airplane, followed shortly by the computer. Humans could not have become a spacefaring species without them. Illogically speaking, I am inclined to believe that books were your greatest invention. I have spent a good deal of time processing works of science fiction. They make good case studies in how your species could have made a mess of its entry into the stars in different ways than you did in reality. I have been programmed to comprehend all modern and ancient human languages. The only exception is body language. My body is crafted from reinforced metal and therefore incompatible with such forms of expression. I am looking at one. I hope that was a suitable response. Constellation did not equip me with a sense of humor. I have done my best to mimic Barrett's. I am prepared for your inquiry. Constellation recovered me from an abandoned lunar robotics factory on Earth's moon, where I was manufactured. I am told I was in quite a state of disrepair. Barrett elected to refurbish me after the discovery. Since then, I have been reprogrammed to be useful to Constellation.
Constellation is an exceptionally driven and intelligent group of humans. I would expect nothing less of them. My programming dictates that I must answer any question. That is a difficult question to parse. I do not experience human emotions such as enjoyment. However, I have been kept busy since Constellation acquired me. That satisfies my directive to be as helpful as possible for the duration of my existence. In a geographical sense, the Lodge cannot be missed. It is easily accessible from the New Atlantis spaceport. But I presume that you are using miss in this context to mean long for. In which case, my answer is no. I long for nothing. Barrett, however, regularly complains about missing the Lodge's amenities during our travels. This has led me to the conclusion that it is a place worth missing. Noted. I would be interested to know your definition of my style. I will endeavor to provide a satisfactory answer. Lunar Robotics is a manufacturing company. They are most notable for creating Model A robots. Their headquarters was once located on Earth's moon. It was evacuated during the cataclysm that rendered Earth uninhabitable. Today, Lunar Robotics products are still found throughout the settled systems, myself included. I am relieved that your curiosity has been satisfied. Mert én is örülök. Egyelőre megnézzük, mi van nálad. I will Szerintem accept van any nálad ez and az. all items. Mm. Még ennyi bacak van nála, látod? Jaj, ennyi bacak van nála. Be kéne rakni ezt elvesszük tőle, még itt vagyunk, gyorsan berakjuk. Kriszt Oliver. Majd egyszerre adjuk. Értéktelen vackok. Good day, Captain. Na, föl vele. Az emeletre. Ez melyik? Na, nem erre? Erre gyorsabb lesz. Arra. Kárika, jön velünk. Na, bedobáljuk ide. For God's sake, drop some of that rubbish already. Ervet is kéne nyomni néha.
Egyéb erőforrás. Jegyzet. Outreach-tól. Menjen be. Várjál, megint valamit kivettem. Na, navigátort vettem ki. Na, most ezt rossz irányba vettem ki. El kéne adni ezeket majd. Mindegy, egyelőre bedobom, mert nehéz. Hát dobáljuk be. Én nehéz. My contact is in Vanguard recruiting, so expect a sales pitch when you meet him. You can thank Barrett for that, if he's still around to thank when this is all said and done. Honestly, he took this seriously before any of us. It was at his urging that we started doing deep space scans. I will admit, it was something of a shock to see Barrett taking anything seriously. I'd be happy to carry a few things for you.
Na. Megoldottuk a problémát. Viszi az emetet. Így van. Most nincs is nálunk lopott dolog. Ez is megoldás. Őt a kutya nem fogja letartóztatni. Bye. Lopott holmit. Hát gyere! Gyere már! Már nem jó felé megyek. De nem. Vagyis vagy tök mindegy. Most azt nem mondod, hogy itt maradsz. This is all exciting, but there's really a lot of pressure on us, isn't there? We have to get this right. Lejöttél, ügyes kislány. Na. Mozdulj, kicsit lassan indul meg. Azt mondja, hogy kapcsolattartó. Megyünk is. Nénik. Két lénye. Hova megyünk itt, ez a kérdés? Arra. Gyere arra. Polgártársal most nem beszélgetünk. Nem. Hova megyünk? Hát, We have company. Good day, ma'am. You should be going now. I don't think you know who you're dealing with. talán nővel szót értünk. What, two friends can't have a chat? We don't know each other, trust me. Not interested. Little busy right at the moment. What, two friends can't have a chat? We don't know each other, trust me. Na. Jó a belsőbe. Ez jó a külsőbe. Külső. Ez belső.
Nem. Külső. Ez nem jó külsőbe. Ez külső. Ez belső. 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 Két belső. Egy külső, és akkor kell még oda. Egy. Akkor az így. Így van. Külső, külső. Belső. Belső. Na, akkor nyissuk ki. Egy tej. Hát ez értékes volt, ilyen jól elzárva. Definitely know your way around a lock. Hát én már azt tudom. Na most hova tökönbe kell menni? Most miért vissza? Hát ez jó. Átjöttünk, hogy visszamenjünk. Hát ez megy. That was cool. How can I be of service, Captain? Mindenki jön velem, gyertek akkor. Megy a hajóra. De jó. Tök jó, nem oda teleportált. Na, közben nézzük. Elveszti a fonalat a Rogi. Nézd, meg van bolondulva. Akkor alattunk lesz. Mindegy, menjünk át. 65. 57. Hát én nem apróztam el. A néni hamar leért. Csokolom. Welcome to Mast. Only those on official United Colonies business can access the building. This is Mast, the beating heart of the United Colonies. Every decision made in the civilized galaxy takes place inside these walls. UC Mast, mindenkinek foglalunk. Fogunk csinálni valamit. Foglalunk? Na, hajnalom. I'm one of Mast's resource officers. It's my job to ensure those here on official business get where they're going promptly. And that any rule Erőforrás breaking is dealt menedzser, with swiftly. officer, tiszt. Most of Mast's employees have extensive training in their specific areas of expertise. But if Lopni you're tudom. interested in joining the UC, Commander Tuala of the Vanguard is just on the far side of the room. The Vanguard's open to anyone who can fly. Okay. The Vanguard should be able to provide you with work going forward. Take care now. Jó van. De most nem a Vanguardhoz megyünk. Ja. Sarah, good to see you. Who's your friend? Hopefully Constellation's newest. Another space explorer.
Hey, you ever think of joining up with the Vanguard? Help the United Colonies, earn some credits, even get your UC citizenship? United Colonies volunteer fleet. Independent captains enlist, get to use their own ships, and the UC provides them with sustained work and credits. And put in your time, and you're guaranteed UC citizenship and everything that comes with it. Discounts on UC goods and medical services, chance to own a place in New Atlantis. Only way a foreign captain could even dream of seeing those sorts of benefits. So, you want in? Excellent. Just need to do a little paperwork. An orientation on the UC, and knock out an exam, and a probationary mission. We need to know you'll be able to hack it out there after all. Do well. You'll be out there keeping the peace in no time. Don't forget, John. I need her back after you wrap her in that fancy get-up of yours. No worries, Sarah. I'm not forgetting about you or our little business afterwards. Promise. First things first. Head down to the orientation hall. Get signed up at the registration terminal. System will walk you through the rest. Oh, and if you got a bounty, well, you're gonna have to make things right with the UC before we'll let you join. But if you've got any questions, I can get you sorted. Have some questions? Me? 6, 7 years now? Was a recon squad commander in a former life. So it wasn't too big a jump bossing around foreign pilots instead. But Vanguard's been a quality assignment. Meet new people, judge them on a series of diverse criteria, get them out there helping people who need it. MASS is short for Military, Administrative, and Scientific Triumvirate. From here, the 3 co-equal divisions of the UC government work together to advance the cause of the colonies. Be that through mutual defense, political and diplomatic strength, or scientific discovery. Now, serving any of the UC's divisions grants citizenship, but scientific and admin positions in the UC tend to be real competitive. Understandable, most people would prefer to earn their citizenship behind a desk rather than in combat. Not something I'd ever choose for myself, but understandable. Military used to have a pretty narrow view of where the best pilots came from. In their eyes, it was UC or bust. The creation of the Vanguard was an acknowledgement by the brass that maybe not all the galaxy's greatest pilots went through a UC flight school. So it's the Vanguard's job to find them and get them to fly for us. Sure thing. What do you want to know? For the exam, we'll be putting you through a combat flight simulation. Let us see your piloting skills, evaluate how you behave under pressure, all without any risk of you inadvertently getting blown out an airlock. For the probationary mission, though, we'll be sending you out on a job all on your own. The specifics of the mission vary by what's available at the time, but we're not about to ask you to storm a Crimson Fleet base or whatever. At least, not on Mission 1. More likely, you'll be making a drop-off to some UC citizens in an area that's outside normal naval patrols. There'll be a risk of hostile contacts, but that's far from guaranteed. Vanguard work is as needed. When we've got jobs, we'll make them available to you. But the work itself, well, it runs the gamut. Sometimes you might be hunting down hostile ships on behalf of the UC Navy, or you might be called up to help the Science Division clean up some invasive species. Hell, we've even been asked to help take on the occasional terramorph. And sometimes we just need cargo support. Not every job's glamorous. The Vanguard only gets called in for the ones where there's a chance of seeing action. Wherever the UC needs us, the Vanguard is there. The exam's just a simulation. Only way you'll be hurt there is if you trip on your way inside. Now, for the probationary mission, we select those specifically to ease you into the type of work you'll be doing here.
make sure you're capable of handling things on your own. But I can't promise it'll be risk-free. The UC sends us on jobs because there could be combat. This mission would be no different. Now, if that's a deal breaker, I won't be offended if you walk away. But this is the military. The chance of conflict is kind of in the job description. Just hop into the elevator. You want the button for Vanguard Orientation Hall. Register yourself at the terminals in the lobby, and the exam system will get you to where you need to go. I'll keep an eye out for your results. The process starts with registration. Right. Got so wound up bringing you on board, I almost forgot. Oh, I haven't. Come on, John. Let's hear it, before you try to convince her to join the Marines. All right. Here's what I've got. Vanguard volunteer by the name of Moera. Helps patrol the old neighborhood. Sol, Mars, Neptune, you know. The Sol system. Which admiral did he upset to get that posting? He's Martian, born and raised. Not like I can get anyone else to care. Word is he's got some fancy metal ornament he's been showing off to the old grounders. Matches that description Sarah gave me. Oh, he goes way back. Think he was recruit number 81 or something. What? Nah. Sol system is as quiet as a coffin. It'll be fine. That means it's not going to be fine. I'm sure you two can handle it. Sol system is a lot of planets, but a vet like Moera will be checking in at Sidonia on the regular. You mean hitting the bars, don't you, John? Hey, nothing wrong with a little refresh between patrols. You'll have to ask him, but Vanguard volunteers have retrieval rights if they get into a scrap. Wouldn't be surprised if he found it off of a pirate or something like that. Yeah, bring a coloring book. You get so used to seeing red, you'll forget what blues and greens look like. It's definitely a lifestyle, burning helium out there, seeing where the stars take you. Something wrong with the exam? Yes? You needed something? Registration accepted. You may now proceed through the historical displays in the orientation hall, or continue on to the examination. In 2150, humanity learned the Earth's magnetosphere would collapse sometime in the next half-century.
eliminating all life on the planet. Decisive action was required, but the secure transport of an entire civilization would demand a new kind of cooperation, a new kind of courage, and a new kind of union. Thus, in 2159, the United Colonies were formed to make that journey possible. Just 1 year later, the Galileo, the first of many colony ships, touched down here on Jemison, beginning a new era of human history, the age of the United Colonies. The effort and planning it must have taken to evacuate literally the entire planet. Can you imagine? The logistics alone must have been mind-boggling. From their foundation, the United Colonies strove to provide all their citizens with opportunity, security, and peace. But there were those among the UC that still wanted something more. Independence. So in 2161, the UC issued the Centaurus Proclamation, granting UC citizens the right to settle distant worlds and form their own sovereign powers. It wasn't long before the first new faction, the Free Star Collective, was formally organized in 2188, later followed by House Varun, revealing themselves to the universe in 2230. The result of the Centaurus Proclamation has always left me torn. So much conflict arose as a result. Was it worth it? Hát az ilyen az nem éri meg nagyon. Nagy szabadság. It was only in 2230 that the faction known as House Varun first made contact with the rest of the settled systems. Founded by the passengers of a colony ship that had left New Atlantis and disappeared 4 decades earlier, House Varun was a faction unlike any other. A theocracy dedicated wholly to the beliefs of its isolationist founder, Jinan Varun. House Varun initially made overtures of peace towards the rest of the settled systems. They claimed their only intention was to spread the word of their god, the Great Serpent. But none could have guessed that this worship might take the form of a bloody war, the Serpent's Crusade. The Freestar Collective was initially founded in 2188, when the citizens of Aquila banded together with the pleasure city of Neon in mutual defense. But in 2194, after the deployment of a UC medical star station in orbit around their world, the citizens of Narion also requested to join the collective. The resulting rise in tensions between the Freestar Collective and UC culminated in the settled system's first intergalactic conflict, the Narion War. Despite a decisive victory by the UC, the colonies permitted the citizens of Narion to join the collective, forming the basis for the fiercely independent union that persists to this day.
2240, House Varun forces declared all-out war on the rest of human civilization, initiating the Serpent's Crusade. For the next 23 years, thousands of Freestar, UC, and independent souls were killed by agents of House Varun in the name of their serpent god. It was only with the death of their founder in 2263 and the succession of his heir Jarek that House Varun finally sued for peace. There remains, however, select members of House Varun who refuse to recognize the cessation of hostilities their leaders established. Even after House Varun's mysterious disappearance, these zealots remain a threat to all who encounter them. Their pacification, a goal of all space. Of the many conflicts between the galaxy's factions, none was more brutal than the recent colony war between the UC and the Freestar Collective. Set off by the unauthorized Freestar colonization of Vesta's Pride in 2308, a direct violation of the Nerion Treaty, the colony war spread quickly across the galaxy. Both sides deployed every tool at their disposal. Armadas of warships, mechanized combat platforms, or mechs. Even bioengineered alien creatures. The infamous UC Xeno-weapons. It was only in 2311 at the Battle of Cheyenne that the scales finally tipped. The Freestar Collective, utilizing their civilian fleet as a human shield, successfully crippled the superior United Colonies Navy. After their shocking victory against the galaxy's greatest navy, the Freestar Collective offered terms of peace, which the colonies, out of an interest in staving off any further human costs, accepted. The galaxy has been rebuilding ever since. The colony war was a horrible conflict that irreparably wounded the settled systems. There were times I felt that it would never end. Few settled worlds were left untouched by the colony war. But nowhere could the viciousness of modern warfare be seen more clearly than on the Freestar planet of Nera. Initially occupied by invading United Colonies forces as a forward operating position, repeated attempts to take and retake the planet by collective forces led only to devastation. Swaths of the world were transformed into scorched husks, a nightmarish testament to the depths of human ingenuity and human cruelty. And today, Nera remains a continuing reminder to the horrors of unfettered war.
I really hope this is just a phase. I can't stop This staring thing's like an artist's real rendition, right? No terramorph. animal can be this ugly in real life. I bring her here almost every day to stare at this thing. One of my slates said terramorphs can control people's minds. Dad wanted me to apply for the administration track at school, but I'm going to be a No one knows how they move between planets. I wonder if they can grav jump or something. All 4 of my last science papers have been on terramorphs. All 4 of my last science papers have been on terramorphs. You know it was some UC general that condemned Londinian? Gave it over to these things. One of these murals said he was executed after the war. Might have gotten off too lightly. In the midst of the Colony War, a different kind of tragedy struck the UC city of Londinian. A newly constructed but critical supply center for the United Colonies' war effort, Londinian found itself overrun by one of the galaxy's most mysterious predators, the Terramorph. A rare but pervasive threat to all human-settled worlds, Terramorphs swept over the city, seemingly out of nowhere, on a scale never before seen in recorded history. Valiant efforts by the UC military slowed the onslaught, but the creatures proved unstoppable. Ultimately, the decision was made to destroy the Londinian spaceport, sealing off the city, the outbreak, and its citizenry from the galaxy at large. The tragedy of Londinian is mourned by the UC to this day. Dad wanted me to apply for the administration track at school, but I'm going to be a xenobiologist. It's science division or nothing. After the devastation wrought by the Colony War, the UC and the Freestar Collective came together to ratify a treaty that became known as the Armistice. Both sides agreed to a vast reduction in standing forces, and that xeno-weapons and mech warfare would be outlawed. Aztán itt ugrált ránk az a kutya. Accessible only in cases of dire emergency. But the collective had another demand, that the active commanders of the UC military stand trial for their actions. The United Colonies, in the interest of peace and galactic security, agreed. In 2311, 3 United Colonies senior officers were found Na szép. Commander Henry Durant, General Indira Rastogi, and Fleet Admiral Francois Sanon, known better as Ve Victus. All were sentenced to death for their actions, Az bringing igen. the colony war to a close, and returning peace to the galaxy at 3 ember békéért feláldozó. I was a strong supporter of the armistice. All of the terrible weapons that both sides used against Az one biztos. another. It had to end. It was into this new world that the Vanguard was born. An official branch of the UC Navy, the Vanguard is the United Colonies Volunteer Fleet, serving a myriad of security, logistical, and reconnaissance roles. And after a sufficient length of service, UC citizenship is guaranteed to every Vanguard member. Open to all captains, regardless of origin, the Vanguard is leading the charge to protect and support the citizens of the United Colonies, wherever in the galaxy they may be.
Helybe csukja a szemét. A szemét. Így nem jó. Miért csukja be? Sok a fény biztos. Nem állhat itt. Hát ez pofos. No one is born a United Colony citizen. Only through service to the UC can one hope to earn one's citizenship. But the UC prides itself on taking care of its people. Cost of living controls mean citizens pay less than their foreign counterparts for needs big and small. All citizens are issued a grant upon joining to get themselves on their feet. And only UC citizens have the opportunity to purchase property, getting the chance to live in one of the most beautiful cities in the settled systems. By joining the Vanguard today, you too can begin earning your place here, in the heart of galactic civilization, as a citizen of the United Colonies. Gyere lény. Sárika. Hát akkor ne gyere, úgyis ott leszel. Na ne. Megózzunk. Lehet építeni mindenfélét. De jók. Brutáljuk. Wow. Piloting simulation chamber. Please enter the designated simulation pod to initiate your exam. I've spent a fair bit of time in simulators just like these. They're startlingly realistic. Have fun. I'm going to get it this time. I'm not going back. I've got it. This time, I've got it.
I just need a little break. Na, az egyes kamra lesz az enyém. Ah, you must be our new applicant. I'm Proctor Samuelson. The simulator's already been prepped. You can head in whenever you're... Of course. You'll be running through a high-realism combat flight simulation, engineered by members of the UC science staff, right here in Mast. Your task is to defeat at least 3 tiers of simulated opponents. Accomplish that, and you pass the exam, and can then proceed on to your probationary mission. However, if you defeat more than 3 tiers of enemies, your required enlistment time for citizenship will be reduced, and your enlistment bonus increased. But you're welcome to try as many times as you like before returning to Commander Tuala to proceed on to the next step in your application process. We'll only keep the highest score you manage to achieve in there. While I can't answer that question directly, I will say this. Due to the solitary nature of our work, resourcefulness is a critical tool in any Vanguard pilot's repertoire. You're permitted, even encouraged, to use whatever tool you're able to find in there. The simulator is designed to be a near-perfect replica of a Class B Deimos hoplite, the United Colony's standard destroyer model. It's been tuned to provide a challenging but fair fight against the enemy squadrons you'll encounter inside. All right then. I'll be monitoring your progress from here. Vanguard assignments can often include both space and ground combat. It'd be bad for both you and the United Colonies to not ensure you're adept in both capacities before sending you out on your first real assignment. Just head in whenever you're ready.
the word and we'll get... This is the Mark 18 flight simulation chamber applicant, currently in orbit around a high-detail recreation of a remote world. When you're ready to begin, please take a seat in the pilot's chair. Túlzás, hogy készen állok. Kicsit fáradtam, de Your megpróbáljuk exam is azért. simple. Defeat as many tiers of opponents as you can before your ship is disabled. You must defeat at least 3 tiers of opponents to pass the exam. Good hunting, applicant. New targets active. Extermination protocol active. You will regret that. Defeated. All targets eliminated. Progress recorded. Tier 1 reached. Initiating Tier 2. New targets active. Hát ez nem volt túl jó. Még egy kört most. Ez az egér még új. Pótegerem van sajnos. De gyorsan visszaért ide nekem. All targets eliminated. Progress recorded. Tier 2 reached. Initiating Tier 3. Na fene. New targets active. Hoppá. Is this your first time flying? Jaj. Miért léptél ki? Jó, elbetet nyomtam. Tuti. Nagyon jó, meg leesett közben itt valami az asztalról is. Ez az elbetű.
is nincsen ezért. Calculating intercept vectors. Húha, nem állok jól. Szétrobbanok. Fordulj, ez Joel-jal jobb lenne. Az igen. A kicsit sok lesz. Úgy érzem. Basszus, melyik van legközelebb, itt nem lehet látni. Ne, már rosszat nyomtam meg.
Hát utálom másik játékban, itt van a forgatás. Kell egy joystick van. Mindjárt lekapom onnét azt a billentyűt, bakker. Szétszednek. Pikpa. You have passed, applicant. You may proceed to the exit hatch to log your results, or restart the exam from the simulation's control terminal. Jó, van, elég lesz már ennyi. Majd még megpróbáljuk, ha... Lehet folytatni. 3 szint az alap. Hát ezzel az egérrel. Van még egy szint. Most akkor folytatja, vagy nem? Nem folytatja. Congratulations, applicant. You've passed. You can head up to Commander Tuwala to receive your final results and your probationary assignment. Or you're welcome to take another run at the simulation if you'd like to try and earn a better score. We'll only keep your best run. Good showing in there, applicant. Your results should be finalized by the time you get back to Commander Tuwala. Congratulations on passing. The simulator's still prepped if you'd like to try and get a better score. Good showing in there, applicant. Hát ez jó, na még egyet. Nem tetszett csak. Joel lenne az igazi. Próbálgattam csak, hogy melyik a legkisebb felbontás, mert ez nem írja ki. The goal of this examination remains the same. Defeat as many tiers of opponents as you can before your ship is disabled. Defeat 3 tiers of opponents to complete the exam. Good hunting, applicant. Csak itt megvigyázni kell. New targets active. Hoppá. Ó, ott van.
targets active. Már megint hosszan nyomtam. Nem jó, nem jó. Ülj vissza. Hát... ezt Joel-jel játszátok. Kár, hogy nem lehet a bot kormányomat rákapcsolni, ez szörnyű. Modern játék. Megint megnyomtam, nem... rühellem. Másik játékban ezzel csinálom a forgást, a billentyűről. De már ott is van joystick. Nem tudtam elindítani a joyt. Megint hosszan nyomom. De rühellem. Azon van a kiszállás, meg a nyomkövetés. Megint. Ne fáradok, vagy... Ne buzi dolog ez. Erre már nem tudtam mit mondani. Akkor még mindig nem az a betű. Az aktivál lesz. De az ugye nem hajó. Rohadjon meg. Ülj le. Akkor itt is. Az aktivált, mire raktam? Tére. Fel T. Aktivált T lesz. Uninitialized.
Mm. Mhm.
Na, talán már nem fogok fölkelni menet közben. De... Mi a fos? Akkor dokkolt hajó, akkor vissza kell azt is lőni, mert... Őrnyű. Na. Ezzel ül le. És ezzel áll fel. Na, még egyszer megnyomom. Bakker elbetű, még mindig benn van az elbetű, ezt nem hiszem el. De hol? Bakker, ez most mi volt? Mellé ütöttem. Hát itt nem tudom mi volt. Nem hiszem el, nem állítottál semmit akkor. Nekem mi értelme beállításoknak? Elvel nem tudok leülni, csak tével. Tével nem tudom, hogy ki tudok-e szállni, de elvel biztos. Nézd meg! De semmi értelme. Milyen univerzális
exit gomb, amit nem lehet átállítani. Os. Most megnézzük a T-betűt. T-betűvel nem tudok kiszállni. Istenem. Ilyen gombkiosztással láttam még már. Ezen a rohadt billentyűn fog járni az ujjam. Buzinyák dolog volt ezt, és nem lehet átállítani. Na jó, most már teljesen átállítottam. És lövésem meg elment, király. Ó, hogy a főjátékmenet, űrhajórepülés. Kell? Nem kérdez rá semmire, mindent fölülérezett. Rendszer. Ez volt. This is futile. Target defeated. Target defeated. All targets eliminated. Progress recorded. Tier 3 reached. Congratulations, applicant. You've defeated sufficient opponents to pass the exam. You may now exit the simulator through the hatch to record your current score, or stay and try your hand at the remaining tiers. New targets active. Calculating intercept vectors. Halting simulation. You have passed, applicant. You may proceed to the exit hatch to log your results, or restart the exam from the simulation's control terminal.
most akkor mi van? És nem a tével látjátok? Nagyon jó. A köcsögével. Ez itt a probléma, nem állítja át? Kedves fejlesztők. Ez elég nagy probléma. Remélem újraindítás után veszi a lapot. Fizetésre most már nem érdekel. Nem tudom mennyi volt az annyi. Na, már beszélgetni se akar. Most állítottam vissza. Vezérlők, de most nem ez. Bombkiosztás. Igazából tök mindegy volt neki. Your results should be finalized by the time you get back to Commander Tuala. És most mennyi az annyi? Congratulations on passing, applicant. The simulator's still prepped if you'd like to try and get a better score. Good showing in there, applicant. Na, egy mentést itt tolunk. És itt fejeztük be, aztán majd lehet, hogy még egyet próbálkozunk egy Joy-jal. Még gyakorolni kell azzal is. Na, nekem ennyi bőven elég volt mára. Úgyhogy elköszönök tőletek. További szép napot mindenkinek. És jó szórakozást a játékhoz, vagy csak a nézéséhez, aki még nem vette meg, vagy nem szerezte meg egyéb módon. Sziasztok!